Show. Magyarország első és egyetlen morning show-ja. Jó reggelt! És most, hölgyeim és uraim, elindul Magyarország első számú reggeli műsora. A mikrofonnál a hazai rádiózás legnagyobb sztárjai. Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. Akik nélkül nincs reggeli rádiózás. Ez itt a morning show. Jó reggelt kívánunk mindenkinek, 6 óra után 15 perccel. Itt vagyunk, nyomkodjuk a gombokat. Szóltok, már megszólalt. Ja, jó, hát csak na, meg vagyunk, vártuk, vagyunk. Mindig úgy kezdett, mindig, hogy szia Jani, így van, szia Feri. És arra jövünk mi rá. Igen. Hello Jani, hello Feri. Sziasztok, jó reggelt. Na, nem hát akarunk így bele gyöposodni ebbe, tehát nem a vénézéknek ilyen tratyóknak látszani, akik már csak úgy tudják elkezdeni a belógatot. Ha van csak megvártuk, érted? Van egy lökés. Nem, hozzászok. Jó, ez így. Hát persze. Elfelejtettem. Elfelejtettem, gyerekek, de szeretem én is ezeket a megszokásokat, csak itt olvasom, hogy kit alázott meg, meg mi történt, meg hogy történt, aztán itt most itt ezt el akartam olvasni, hogy mi történt, mert tele vagyok bulvár újságokkal. Szörnyű dolgok, egyből kettő, kettőből egy, itt minden, minden van, gyerekek, a nagyvilágban, aztán ebbe belemerültem. Ráadásul az önkormányzat, ott, ahogy látom, küldött levelet, és azért késtem, illetve nem késtem, csak azért tennénk késtem. Díszpolgár leszel? Tessék? Díszpolgár leszel? Felszólított, hogy vegyem át a műanyag és a papír szelektív hulladék gyűjtő edényemet. Nagyon jó. Azt hittem, hogy az érdért érdemlen. Ti is három kukások lesztek? Akkor három kukás. Ugye van egy papírod, nagyon lesz jó. Egy papírod, lesz egy műanyagod, meg lesz az általános szemét. Tökéletes. Tök jó. Három igen kukát kell tök majd kihúznod, ebből egyet ellopnak mindig. Jóval, Feri, csinálj neki kedvet, hogy... De általában ez így van, egyébként az így van, hogy azon el fogják vinni. Ti környéketeket használnak, pláne nem? Ez egy nagyon jó kis rendszer. Nem bonyolult. Jön, most olvasom, hogy melyik utcában mikor kell átvenni, és akkor megyek most átvenni a szelektív edényeket. Tök jó. És akkor majd úgy nem hozzák ki. Hát de tényleg ez milyen önkormányzat, hogy be kell, a drága autódba be kell tenni majd érted egy kukát. Be kell tenni két kukát is, mert azt írja, hogy van egy papír, meg van egy műanyag. Igen, műanyag. Menjek el, igazoljam magam, és akkor utcákra van lebontva, hogy ki mikor veheti át. Aha. Megyek és átveszem. Egy sárgát, meg egy kéket. Tök jó lesz a sárga. Tudod, melyikbe kell tenni melyiket? Fogalmazni. Hát gondolom papírba papírt. Na, de nincs rajta, hogy papír, hanem az, az papír... egyiknek sárga teteje van, a másiknak kék. A sárga papír talán, nem? A sárga a papír. Nem, de egyik ödöknek sincs igaza, mert nem, és de. Mert hogy nem, mert a kékbe kell rakni a papírt, és rajta van. Ráragasztják, a biztonság kedvéért ráragasztják, igen, az elején is, meg egyébként, hogy felhajtod a fedelét, akkor benne is benne van. Nekünk a biztonság kedvéért rosszul ragasztották bele. Na, ez a szép. Tudod, nekünk volt azért egy időszak, amikor először kihozták, akkor így néztem, mondom, anya, én vagyok, hülye vagy te, és akkor mondta, hogy én, és akkor mondtam, hogy csak költői volt a kérdés, és természetesen én vagyok a hülye, de hogy akkor az volt, hogy picit fordítva ragasztották bele, valaki nem figyelt, de kicsit már nem jött le még nála a kávé, aztán izé, vagy ő is, igen. Hát szuper lesz, most 5 kukám lesz akkor, mert van két normális, most 2 fém kukám van, mert nekünk heti egyszer jön, nekünk egy kuka nem elég. Van egy zöld kukám, ami ugye a zöld hulladék, vágod a füvet, nyesed, ágak, stb. Plusz kapok még 2 kukát, egy papírt, meg egy műanyagot, az 5 darab kukám lesz. Jó. Az nagyon jó. És akkor ezt ugye nem is egyszerre kell kitenni, mert ezek meg majd különböző időpontba viszik el. Tehát most már nem úgy lesz, hogy minden héten kedden. Minden nap kiberohangálok majd kukákkal. Így van, és lesz egy ilyen kis tacepaó a kukásba, hogy kedd nagy kuka, ez mit én, csütörtök zöld, sárga péntek. Szombat kiskuka. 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 Minden nap hozhatom be, vihetem be a kukákat. Jó, gyerekek, ennyit megtehetek, tehát ez a minimum, amivel az ember hozzájárulhat ahhoz, hogy ökológiai lábnyomot egy kicsit csökkentsük, úgyhogy de én mindig egyensúlyra törekszem, mert most 5 szelektív lesz, 5 kukám lesz, viszont vettem egy 5000-es dízel autót, úgyhogy de hogy is. Valamit valamiért értjük. A gyerekek, az univerzum egyensúlyra játszik, egyensúlyra tör, úgyhogy ahol elveszünk, azt visszaadjuk. Nem, most 5 kukát fog kibehordozgatni. Add hát azért a szomszédnak a feleslegeset, a régiek közül, az egyiket. Hát most abból kevesebb lesz, igen, hiszen azt most akkor úgy gyűjtjük. Szépen a csomagolásokat külön válogatod, műanyag, papír, tiszta izgalom. Ja, fú, de izgalmas. Ugye? Fú, de nagyon izgalmas. Hát kotorász meg a kukám. Mert ugye, bonyi. Ugye, nem is az, hogy bonyi, hanem ugye, hogy nálunk egy kuka van otthon. Tehát egy szemetesbe dobunk, mert mindenek nincs, nem is fér el, tehát a mosogató alatt van ugye egy kuka. Na most akkor, de már ott indul a szelektálás. Bizony. Tehát nem az, hogy egy hét, vagy kiviszed egy hetente kétszer, csak a banán, hé, nem tudom mi,
pelenka, kakis pelenka, lehet hanem ugye már... Tessék? Lehet úgy is csinálni. Tehát már benne el kéne kezdeni szelektálni. Hát. Igen, nem látlak magam előtt, ahogy te ott a kinti kukáknál szeded szét a cuccot, viszont akkor bentre meg vegyél egy ilyen hármas kis kukát, lehet kapni olyat. Pont a mosogató alá befér, és három rekeszes papír, műanyag. Van ilyen nagyon jó kis ajtóra szerelhető változat is, kinyitod a mosogató alatt, a mosogató szekrénynek az egyik oldalát, az egyik félre, másik oldalát, másikra. Nekünk nem nagyon látlak magam előtt így szelektíven, de örülök. Na, hát ennyi, azt gondolom ez a minimum. Nem? Ennyit meg lehet tenni. Ennyit meg lehet tenni. Én nem nagyon hiszek abban, hogy ennél többet tudunk tenni. Amit az ember a saját környezetében meg tud tenni, azt meg kell, aztán utána úgyis jön Kína is. Nincs apelláta. Most tulajdonképpen teljesen mindegy. Tehát, hogy igazából ez egy szerintem egy kicsit hiú ábrán. Ez legyen az ő karmájuk. De ez legyen az ő övék, így van, mi tegyünk meg mindent. Úgyhogy beállok a szelektív hulladék gyűjtők közé. Fölveszem a kis kukáskákat. Isten hozott a csapatban, egy zserbót küldtek, kedves hallgatónk. Így el vizet, Bali fizet, vagy így el vizet. Zserbót kaptunk tényleg? Hát nagyon aranyos, a kedves hallgatók küldtek. Amúgy is csak havonta viszik el. Majd a szelektívet, úgyhogy. Havonta? Rájössz, persze, nem kell hetente kihúzgálni. Havonta? Négy hetente pontosabban. Négy hetente ott aszalódik a szemét nyáron? Akkor nem fogom szelektívet gyűjteni. Hát műanyag papír. Nem fog megsárgulni a papír. Na most az megvan, hogy te eszedbe tartod, hogy minden negyedik héten kell kivinni azt a kukát. Én? Na jó. Mert a minden hét kedd, azt érted. Tudod mennyire fejben vagyok? De hanyadik hét van most, Jani? Hanyadik hét van most az évben? Nekem tessék, hanyadik hét van most az évben? Ugye az van, de, hogy... Nekem nem kell, hogy hanyadik hét, mert hogy a múlt héten vitték el, és négy hét múlva fogják elvérni. Nem olyan bonyolult, meg tudjuk jegyezni. Nem tudod. A másik pedig az, hogy viszonylag egyszerű egyébként a dolog, mert annyit kell csak csinálni, hogy amikor szépen így bemész ugye a házba, jobbra nézel, balra nézel, és akkor szomszéd pajtás kirakta, vagy a másik szomszéd kirakta, vagy kettő fél kirakta, már és látod. Egy hülye kirakja, akkor az egész akkor utca kirakja. Akkor mind szívunk. Én most ezt fogom csinálni, direkt három hetente kirakom a havonta, én is kirángatom az egész utcával. Tehát megtréfálok mindenkit. Nem, azt tudom, hogy nálunk mindig hétfőn jön a gázorraolvasó. Pénteken kell kirakni a kukát, tehát én napi rendszerint vagyok, ezt én már nagyon tudom. És Valentinkor... Hétfőn jönnek a zöld kukát elvinni. És Valentinkor a vízorra leolvasod. Valentinkor jön a meleg vízorra leolvasom, már nagyon várom, hogy jöjjön. Tehát ez abszolút tisztában vagyok vele, hogy mikor, hogy kell. Ez a fejemben van. Ez a négy hetente, ez necces, hogy erről le fogok csúszni. De majd figyelem az utcát, hogy ki mikor rakja ki. És aztán jön egy kukás is összeönti, tudod? Nem önti össze. A legkiábrán mitok, jó, de ha még sok ott van Kína. Igen. Jó, de a kínaiak még mindig tönkretetnek minket. A kínaiak van meteorit. Így van, valami is tönkretesz, de... Na, ki küldött zserbot, miért küldött? Csak úgy Valentin napra hallgatótól? Igen, látod? Azt mondja, hogy Laci, nézd már meg, léci, rá van írva. Tesztelte már valaki? Két hölgy. Megvártunk vele. Legyek ilyen a tesztalány? Törzs hallgatóinkról van egyébként szó. No. És mi van? De jó kis zserbóra. Marika és Andrea. Kettőre van zárva. Hát hiszen, ja, hát hiszen ez ketten neki küldték. Semmi. Tudod, hogy föltépi. Mi az, hogy kettőre van zárva? Néhány hülyeség ez kettő. Fogasz leszed a tetejét. Hát jó, igen, az éjség nagyon rögtön letépte a tetejét. Nem néz ki túl jól. Na, köszönjük, kedves Marika és Andrea. Nagyon kedvesek vagytok, hogy küldtetek. Folytatodik a tegnapi vonal. Süteményt. Tényleg így Valentinra. Tényleg tetszett a Valentin napi ajándék békának? Imádja. Azzal alszik az almával. I love you, alma. Tehát nem akarom ezt felhozni, mert fúj. Egyéb ajándékaim is voltak, de azt már be se hoztam. Én egy ilyen szívtelen állat. Most mit önpromózod itt magad? Nem ő, ez nem önpromó. Ez nem önpromó. Mit önpromózod itt magad? Volt még egyéb ajándék is, de nem akarok róla beszélni. Annyi mindent vettem, de nem mondom el. Azt is akartam. Mit tolod ezt az önpromót? Ma is hozok valamit. Azt se tudom ízbe tartani, hogy a szelektívet mikor azt a sok valatinak. Jaj, hát annyi minden volt. Én tényleg hát olyan butus vagyok, de annyi mindent. Nem vagyok butus. Jaj, hát én butus, kutyus, annyi mindent. Nem úgy beszélek, mint egy hülye erről az egész. Nem, te lelketlen, szívtelen állat. Érdekel, hogy mit vettél Valentinra. Sajnálom, a szegény Vikit, az a csodálatos nő. Hogy én veszek neki, csak nem promózom magam. Vak volt, amikor ezt a döntést meghoztam. Nem, én veszek neki, csak én csöndben vasárnap odaadom, és nem promózom. Te két napja magadat mutatod, hogy állj rá, hogy hát milyen jó pofa. Én kis utus-butus, hát majdnem nem adtam oda, nem most aztán tegnap odaadtam. Jaj, te megfogott a kis gödröcskét a szád mellette. Ja, én kis butus-kutyuska, hát majdnem elfejtettem ezt a
a Valentin. Adod, de aztán kész. Mi rendesen beszélünk, hogy butus kutyus. Nem így van, most itt promózza magát, érted? Hát mi lesz ebből most így? Egyébként szép a süti, senki ne haragudjon meg, gyerekek, csak viccelek, nagyon szép. Andi és Marika ők nagyon szép. Ők már nem hallják. Már nem minket hallgatnak. Én megmondom őszintén, szeretem a kicsit a zserbót, amikor kevesebb a piskót és több a töltelék. Na, ezt úgy halljátok. Kell elképzelni, hogy nagyon vastag a töltelék, és egyébként vékony csoki rétegek vannak. Én azt szeretem, amikor nagyon sok a dió, a lekvár, stb. Felírtátok? De meg fogjuk kóstolni, és megnézzük, illetve van egy másik, ami ilyen csoki kocka, az nem zserbó, az nem tudom milyen, azt a sütit nem ismerem. Tudom, 6 kiló ilyet vettél Valentin a békának, igen? Nem, csinálom. Én a sütit csinálom, nem veszem, tudod? Azt nem tudom, de jól néz ki. Jobb kezel zserbót készített, bal kezel almát fényesített. Igen, igen. Így van. Igen. És szája a gyertyát gyújtottam. Vallábbal, lábbal festett, tudod? Happy Valentin kártyákat csinált. Még mindenkinek a lépcsőházban, mert mindenki megkérte. Na, jól van. Oké, megmutatjuk a tegnapi adásunkat, hogy akarunk még valamire beszélni? Ja, nem, csak egy két jó hír szeretem volna mondani. Az egyik az, hogy Polgár Peti és Aha Hungarikul Hunadal című kis tétele átlépte a bűvös 600 ezres nézettséget, már 605.990-nél tartunk, és hát kérem szépen, Bátaszék legöregebb fája, a molyhos tölgy úgy tűnik, hogy kezdi lenyomni az ezer éves, persze nyilván nem ezer éves, hársat Csehországban, mert hogy tegnap elég erőteljesen beleúsztunk, mi és a kedves hallgatók, ez pedig azt jelenti, hogy jelenleg 16.177 szavazattal a molyhos tölgy vezet, így hajrá, van, Bátaszék! Az európai évfája versenybe, de még nincs vége a történetnek. Még ezt a meccset nem nyertük meg, egy csatát. Igen, de a meccset, a háborút még nem, úgyhogy szavazatok. Ha felmentek a Facebook oldalunkra, ott van egy link, amiről közvetlenül oda tudtok menni, a szavazás helyére, helyszínére, egy e-mail címről csak egy szavazatot lehet küldeni. Ezt lehet, mi? Ezt lehet. A Valentin meg neked smafú. Vastagon leszarom, hogy mi lesz az évfája. Mert nem ér, mert szerintem az emberek 90%-et egyébként nem érdekli. Dehogy nem, mert most szavaztak rá, hát átvettük a vezetést. Hajrá, hát a maradék 10%-ban szavazat, és annyira kevesen szavaznak, hogy a 300 szavazat viszont 400%-kal segít megelőzni, mert a szavazatok száma 3-4, most jött 300 szavazat, és lefagyott a szoftver Csehországban. Aki nem így gondolja. Klatyek ott ül, és nem érti, hogy... Klatyek? Vojtyek, Klatyek ott ül a csehgép előtt, és nem érti, hogy miért maradt le a molyhos tölgyük, érted? Mert a Bátaszéki fáradt lúdod, meg így lehagyta. Bátaszéken van a molyhos. Jó. De jó, ilyen kis csivésztek menni kell. Nem baj, én hozom vissza a sztorit, a Bátaszék legöregebb fája, a molyhos tölgy várja további szavazatokat az évfája 2016, az európai évfája 2016 versenyben. Nagyon jó, hogy nagyon köszönjük mindenkinek, aki megosztja, és aki szavaz rájuk. A csehek meg kapatja. Ne, így van. Így van, nem sokára. Mikor van eredményhirdetés? Még van belőle szerintem egy olyan 2-3 hét. Két-három hét? Persze, igen, csak elég erre maradtunk. Minden reggel el fogod mondani, mert akkor fél nyolcra jövök. Nem, csak amikor látom, hogy dráma van, tegnap dráma volt, mert 3000 szavazattal le voltunk maradva, most meg ehhez képest 1001-jel elhúztunk. Jó, már minden reggel ne kezdj a bolyhos tölgyről, meg a fáradt ludról, meg a csendes csokányról, meg a nyárfáról beszélni, szavazatokat. Higgy már valamibe az életben, milyen jó kapaszkodó ez, érted? A száraz lúd, meg száraz nyáj. Hogy meg tudjuk csinálni. Na. Kicsit higgyél a Janiban. De basszus, én ettől rossz ember vagyok? Hogy lehet kapni ezt az almát felé? Úristen, látjátok, állgatok, hogy miért vagyok én ilyen? Mert két ilyen álszent ember elölök itt. Az almavásárlók és a tölgy szavazók. De érted? Én vagyok, bennem maradt még valami jó a régi Morning Show-ból. A régi jóból. Te házi zserbódnak a receptjét odaadod majd nekem, hogy én is tudjak csinálni a szerelmemnek? Ez a műsor nem így indult. Ez a műsor úgy indult, hogy három mapecsós öregember ül és oszt minden. Erre bolyhos tölgyre, meg I Love You almára, meg arra jövök be, hogy ki mit vett már csütörtökön a kedvesének Valentinra. Hát az öregedéssel jár ez a fajta szentimentalizmus, tényleg? Ez a szép dolgok iránti nyitottságunk, tudod? Az, hogy vannak eszmék az életünkben, mint a Valentin? A molyhos tölgy. A Valentin az eszmét? A bátaszéki tölgy és a szerelem. Nem a Valentin. Hoppácska! Nem ülünk fel egy amcsi szokásnak, a szerelem, a nagybetűs. Nem ülünk fel amcsi szokásnak, hát ahhoz képest két napja tolod ezt, hogy mi lesz Valentin. 16-an szavaztak az elmúlt egy. Köszönjük nektek, 16-ak. Köszönjük szépen, Bátaszék is Magyarország. Látjátok, gyerekek, látjátok, hát én vagyok még az egyetlen, aki képviseli ennek a műsornak az igazi arculatát és az igazságot ebben a világban. Mert megőrültetek. Az igazságodát van, igen. Na jöjjenek gyorsan a hírek, jó? És elbeszéltük az időt, így sem nem tudunk ismételni. Viszont játékra lehet jelentkezni, hogy állunk. Jól, mert hogy bár behúztuk a hetet szerdán. 3-1? Igen. Még valaki azért egy ajándékcsomagot elvihet. Jó, oké.
Tehát azért az még meg lehet. Nyerni már nem tudtok, de még azért egyéni győzelemre lehet hajtani, úgyhogy ez ne tántorítson el benneteket, hogy jelentkeztek a játékra. Jó, lehet nekünk... Csak nézem az SMS-eket, hogy mennyire egyetértenek velem. Semmi, de minden. Lehet jelentkezni játékra, meghallgatjuk a híreket, aztán jövünk a hírek után. Ez itt a Morning Show, a Klassz FM-en. Baby, come on! Come on! Ne fizessenek jogdíjat az olyan dalok után, amikben elhangzik ez a szó összetétől, hogy baby, come on. Baby, come on. De ez hát, lopás is, hát ezt már használták annyian. Ennél nagyobb közhelyet írni, most hárman itt fognánk egy szintit, meg egy gitárt, és nagyjából 10-re megírnánk egy ilyen dalt, nem? Baby, come on. Come on. Hát ez elképesztő. Na, mi újság van? Minden a legnagyobb rendben. Minden a legnagyobb rendben. Vicceltek. Hát ráadásul kint szép idő van, de jól lenne betárazni mindenkinek, csak így előrejelzem. 5 napot prognosztizálnak a meteorológusok, hogy 5 napon keresztül fog esni az eső. Atya Isten. Borzalom. És ma déltől van a szakadó. Ma elindul egy szakadó eső. Igen, tehát délig még élvezheted a napsütét. Milyen jó hétvégénk lesz. Közd le a két gyereket, tudod? Mert leköti az anyja, Valentin van én. Néha elérted, nem azért megyünk közsrácokkal. Disztot vágni. Én holnap teniszversenyen indulok, úgyhogy... Senior teniszversenyen. Azt mi van? De hol? Nem is mondtam. Párosba. Spanyol torna? Ne, Spárosba indulunk csak. Spárosba? Úgy volt, a Lidl is indít egyet, aztán a Spárosba indultunk végül. De Párosban indulunk most. Tisztos a társad. Nő vagy férfi? Nem tudom, hogy ő akarja, hogy elmondja, vagy én nem mondom. Férfi. Férfi. Aha. Férfi párom lesz, és holnap elindulunk egy páros versenyen. Ez teljesen furán ebbenevezett egy szót, hogy két napja, hogy beneveztelek. Nem mondom, az nagyon jó, akkor szabadra teszem magam. Ez több meccses, ez reggel 9-kor indul, és délután 4-ig vagy ott, és az átadója, meg a vigadóban van egy este, egy nagy eredmény hirdetés. Arra nem megyek, mert nem fogjuk megnyerni. A vigadóban. Lesz egy nagy mulatság. Mulatság, táncolás. Jó, ide jó. Mindenféle népek. Kik az ellenfeleket tudjuk? Hogy kik jönnek, vagy ez teljes megesetés lesz majd. Kit érdekel, hogy ki lesz a második, az meg a harmadik helyzet, nem? Megvettem az első. Különböző kategóriák vannak, tehát hogy politikusok, színészek, közéleti szereplők, és a szenyorok. És a szenyorok, műsorvezetők, tehát hogy több fajta kategória van, és ebben elindulunk most ketten. Hát majd meglátjuk, meddig vergődünk. Jó, de lenyomod a kóbort. Nem voltam még, de hát egy nagyon jó hangulatuk is verseny, úgyhogy ezen elindulunk. Elindulunk holnap 9-kor az első meccsünk reggel. Szorítunk. Nagyon vicces lesz, ráadásul páros valami nagyon más, mint az egyéni, de hát majd meglátjuk. Ez tök más. Mert ketten játszák, ugye? Én tegnap páros hoztam egyet, és két nagyon helyes, most nem akarom őket bántani, nagyon cikk, nagyon sok, két 70 év körüli ember elmondták, hogy hány évesek. Úgy elvertek minket, mint a húzat. Jó. És nem futnak semmit. Csak pontod állnak, hova megy. Azt se tudod, mi van. Egyéni után páros játszani, hát azt se tudod, hova álljál, hova helyezkedjél. Bejött, mondtam, aki figyelj, tőlük kikapunk, mondom, első indulok versenyen, mondta a társam. Aha, na majd akkor nem figyelj. Na majd akkor figyelj. 6-1-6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 -
Mert már korukkal fogva erre ráálltak, hogy nem meg kell hát rohangálni. Persze, tudják hova kell állni, meg hát nagyon, nagyon jól játszottak. Mondom, nincs szebb, mint amikor két 38 éves embert 270 és úgy elver, hogy 6-1, 6-0, 6-2. Hát meg és tudod, utolsó szett 5-1-re vezetnek, és mondjuk, hogy majd most. Na figyelj, innen nyerünk. Mindig nyomtuk. Na innen, na most. Na most megfordítjuk. 10 perc a öltözőbe volt. Meg ők nem akarnak már csillogni, mint te. Mire én bejöttem? Hagyd majd én! Nem, ez nem így megy! Bali, nem! Felvágom kell! Ültünk még 10 percet, a próbáltuk megemészteni a vereséget, mire fölértünk lezuhanyozva kisölt, hogy mi már ették a leves csönt az étterembe. Köszönjük, srácok! Mire oké, srácok, hogy így bekullogtunk. Egy vizet kérek, meg egy szódát a haveroknak. Gyönyörű volt, nagyon, nagyon csúnyán elvettek minket. De nem jó forró fürdő, sós vízzel, az jót tesz ilyenkor az izmoknak. Fiatalok! Megbeszéltük, hogy most altattuk őket, és holnap, ha ellenük játszunk, akkor visszavágunk. Na, ilyenkor szokott, és még csúnyább. Igen. De ez jó. Na, ezt akartátok? Megkaptátok a teniszeteket. Ugye? Aha, igen, panaszkodtak a molyos tölgy miatt. Na, de akkor egy kis tenisz azonnal. Na, megnézzük ki a hét utolsó játékosa. A verhetetlen rádiós trió felkészült a harcra. Egy műsorvezető, 4 tiltott szó. Fekete, fehér, igen, nem.
Felkészültél? Jól gondolt meg a választ. Komolyan mondom, nem hiszem el. Jobbra nézek, és azt látom, hogy Anna így a lámpában nézve egy ilyen szempilla spirállal éppen sminkeli magát, mint nagy mozdulatokkal. Valentin? Na mi van? Figyeld, mit csinál? Lesz valami otthon, mire hazaérsz? Ezt már kell 4 óra, hogy fölkészíts magad. Na, mert ránézek, hogy van-e hallgató. 5 perc, 4 óra. Tudod, mi van, beadott-e van, és azt látom, hogy ízés spirállal lett kicsit a szemét éppen sminkeli. Hát, mit szeretnél, Peti, ma este? Azt, hogy azokkal a szemekkel néz rám föl, és megint legyen olyan szép, hosszú szempillant. Igen, nézz rám föl, tudod. Nézz rám kérlelően. Térdelésből nézz rám kérlelően. Úgy, ahogy 25 éve néz. Halló, jó reggel! Halló. Jó reggelt! Hello, jó reggelt! Kívánok, szia. Józsi! Hello, Józsi! Sziasztok! Józsi, kivel szeretné játszani? Hát a Janival. Janival. Jaj, de aranyos. Legyen ez így egy esetek is egymásnak, 3-2-1, tessék. Józsi, úgy tudom, hogy betegszállító vagy, igaz? Igaz, hát a hír. Ebben a formában ez így igaz? Helytelen. Mert mi vagy? Mi a foglalkozásod? Hát egészségügyben dolgozom. Egészségügyben. Kórházban? Ez ezt jelenti? Kórházban dolgozom? Parancsolsz? Persze. Na jó, kérdezz te, ha akarsz. Melyik volt az együttes, amelyikre először voltál koncertjén? Első emelet. Képzeld, hogy egy első emelet koncert volt, a csajok miatt mentünk, általános iskolás csajok miatt. Azt mondja, hogy a BS-nek, pontosabban a Népstadion metró megálló melletti parkolóban volt a koncert. Neked mi volt az első zenekar, amit láttál élőben? Popzenekar volt? Rock? Country? Persze. Jó, ezt nem tudjuk megadni. Hát gyerekek, bocsánat, ezt nem tudjuk zene? Megadni. A Jani töretlenül igen. Válaszolt, szóval kérdezett ez. Ne haragudj, szigorúak vagyunk. Magunknak se írjuk be a pontot, nem azért, meg ezen nem múlik sok, de ezt hívjuk passzív játéknak. Tehát ez igazából nem is szólaltál nagyon meg. Nincs műsorvezető, nincs olyan műsor, ahol ezt megadják. Picit zavar voltam. Küzdöttél szerintem, hogy nem mondd ki a tiltott szavakat, de hát ez nagyon-nagyon passzív volt. Itt vagy, Józsi? Igen, itt vagyok. Érezted te is? Igen. És sajnálom, mert amikor már nincs tétje, pláne szívesen megadunk egy ajándékcsomagot, de ezt most nem tudjuk. Ezt most nem tudjuk, passzív voltál nagyon. Örültem, hogy játszottam veletek. Mi is örültünk, és ahogy mondtad, éjszakás voltál, tehát pihensz, akkor jó pihenést kívánunk neked. Nagyon szépen köszönöm, és nektek további szép napot kívánok. Köszi. Nem voltam túl szigorú, nem? Nem, szépen mondtad. Én kimondom, mert én nem félek a reakcióktól, de ki kellett mondanom. Passzív volt. Sajnos, Józsi, megadtuk volna, de nem. 4 perc, pontosan 7 óra vendégeink lesznek, gyerekek, 7 óra után. Két fiatal magyar páros, kajakpáros átevezte az Atlanti óceánt, és ezeket a teljesítményeket mi mindig nagyon szeretjük, és ha lehet, akkor hasonló vendégeket meghívunk a stúdióban, na hát ezért jöttek ők is most hozzánk, átevezték kajakkal az Atlanti óceánt. Hát sok mindent hallottunk már, de azt, hogy kajakkal valaki átevez az Atlanti óceánt, ez még azért sokszor nem. Felfoghatatlan, így van. Portugáliából indultak, és Antigua és Barbuda partjainál értek célba. Kérdés, hogy ugye ez volt az eredeti cél. Ez volt az áramlat. Minden esetre az átélt élményekről, nehézségekről faggatjuk majd őket a hírek után. Morning Show. És most folytatódik Magyarország első és egyetlen Morning Show-ja. Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. Akik nélkül nincs reggeli rádiózás. Ez itt a Morning Show. Na most nem támogat minket senki? Hogy néha támogat, néha nem? Jül. Jó reggelt kívánom mindenkinek, 6 óra 11 perccel. Hello, drága hallgatók, itt vagyunk. 7 óra, hát 6 óra is múlt már, de 7 óra még pláne elmúlt 11 perccel, itt vagyunk. Vannak friss útinfóink, azt mondja, hogy a Megyeri híd le van fagyva, 600 méterenként egy összetört autó. Ne vezessünk, már megszokásból írta nekünk. Valaki, köszönjük szépen, hókot rok a Sashegyen, a Sasadi úton, hó nélkül, mikorra készülnek? Ez egy jó kérdés egyébként, hát, hogy ilyenkor most miért, mit csinálnak? Hát jegesedik, most olvastad a hírt, hogy jegesedik a híd. Szórnak. Hát de nem az, hogy alá kell szórni, vagy utána rá már nem szórhatsz, nem az van? Ez igaz. Na. Azt mondja, mindegy, hát minden esetre kint vannak, ez megnyugtató. M1-87-es kilométernél kirakták a trafit a hídra, Győr felé lövik a népet, üdv. M3-as 205-ös kilométer, szintén trafi. Aztán azt nézem még, hogy Pomázon a Dobogókői úton baleset, rendőri irányítás, dugó van, ezt Peti küldte nekünk, köszönjük szépen. És
és azt nézem, hogy van-e még valami, nem? Ezek a legfrissebbek. Igen, hideg van ma reggel, szép idő van, hideg van, de állítólag ez a szép idő nem tart sokáig, három napos szakadó eső jön. Armageddon. De szép lesz. Jó, most azért mondtam direkt hármat, nem lehet elindítani egy reggeli műsort, így 30 napig esni fog. 40 nap és 40 éjjel. Nem lesz jó idő. Nem, nagyon nem lesz jó idő. Én is nézem a kis okos telefonomat, és szakadó esőt mutatok. Hát meg egy kis 20-25 Celsius fokos hőmérséklet ingadozás, ami azért még keményebbé teszi ezt az időszakot, főleg az idősek számára. Azért 25 fok. Én azt mondták, hogy 5 nap múlva akár már 20 fok is lehet a nappali hőmérséklet. És miért is mínusz 5 volt éjszaka? Aha. Á, kutya fáját, ez tényleg. Ugye? De jó. Egy picit utána számolsz. De szerintem a húzat. Magad az húzok az kicsit erős, szerintem, de higgyük, azt higgyük nekik. Már erős. Nem úgy értem, de 20 fok szerintem nem lesz februárban, de meglátjuk. Na, ahogy ígértük, nekünk vendégeink vannak, szemtelenül barnák egyébként, tehát hogy ez kikérem magamnak, és ezért okosba fehérbe jött, tehát igen, onnan még jobban, ugye? Hogy érzitek, srácok, ugye, hogy kinek van a legjobb szín a stúdió, ugye érzitek? Komolyan mondom, szemtelenül barnák vagytok. Kovács Levent és Szabó Norbert érkezett meg hozzánk, kelló srácok, akik átevezték az Atlanti óceánt, méghozzá nem is akárhogy, egy kajakkal. Hát azért ilyet nem sűrűn hall az ember. Hello fiúk, jó közel a mikrofont, aki beszél, az itt tépje el a másik elől. Jó? Jó, meg lesz. Házak. Te mit csináljunk veletek? Miért vagytok ilyen barnák? Komolyan mondom. Te. Tényleg, tehát ez így szemtelenség. Szoli vagy valami krém? Szoli, krém? Barnítókrém. Barnítókrém? De meglepett minket is a trópusi meredek napfény, hát ez kegyetlen, kegyetlen. Na, mikor jöttetek haza? Kedden érkeztünk. Kedden érkeztetek meg. És mikor indultatok? Október 12. Október 12, ez már az a dátum, amikor... Budapestről. Budapestről. Aha. Na, hát ez baromi érdekes dolog. Én látom ezt a kis lélekvesztőt, hát nem gondolnám, hogy ez az a hajó, amivel az ember elmerne indulni az Atlanti óceánon. A hosszával nincs bajom, igen, mert ez 6,8, de ez 95 centi széles. Vicces, nem férnék bele. Igen, te lennél a hajó. A tőkesúly, de ezzel nincs is nagy tőkesúly. És amikor először láttam a tévébe a kis lélekvesztőt, azon gondolkodtam, hogy vajon hogy közlekedtek rajta, hogy ment hátra valaki pihenni, miközben az első elő, tehát hogy ezen mozogni se lehet, tehát nincsen fedélzet gyakorlatilag. Gyakorlatilag ez volt a legkritikusabb pillanat a minden egyes napnak, amikor váltottuk egymást, pláne egy rossz időjárási körülmények között, ez egy akrobata mutatványnak felelt meg. Át kellett másznod a másikon? Egymás vagy? Fölött másztunk ilyenkor át, jó, igen. Csak ne rohanyunk ennyire erről, beszélünk nyilván erről is, de hogy ez így egy röpke tiszatúra után itt kitaláltátok, hogy na, végül is ez is megy, akkor irány az Atlanti óceán, vagy hogy képzeli ezt az ember, hogy kell elképzelni, hogy két fiatal sász, azt mondja, egy szép ilyen nap a Duna voltágát. Most már felevesztünk. Hát ez csak azt, hogy az ember evezünk át az Atlanti óceánon, hát nagyobb hajókkal szoktak neki vágni. Azért ez nem túlságosan sűrű, hogy kajakkal induljanak el. Igen, hát Norbi? Közelebb a mikrofon. Páros kajakkal még senki nem kell, tehát az Atlanti óceánon, sőt semmilyen óceánon, szóval ez ilyen stílusban, ez ilyen világ első. Hogy nem bírják a másikat hosszú távon. Most már értem, hogy miért nem vágnak neki. Ez kilométerben mit jelent, csak hogy értsük? Hát a teljes táv az 6500 kilométer volt, Spanyolországtól a Karib-tengerig. Atya úristen! Atya úristen! Na, de hogy ez egy tényleg egy röpke italozás után valamikor, egy tisztatúra után? Vagy abszolút, hát már négy évvel ezelőtt ről indul az egész történet, és hát Balcsin vitorláztunk, és ott született meg az ötlet. Persze, akkor nem tudtuk, hogy ez mekkora vállalás. Hát akkor sokkal bátrabban vágtunk. De így érzedik, nézd, az ott Zamárdi. Ezt is megcsináltuk. Akkor jövőre irány az Atlanti óceán. Hát azért ezt így nehéz elképzelni. Gondolkodtunk, hogy elmenjünk egy kis lélektúrára az El Caminon, mert erről beszélgettünk, csak utána arra jöttünk rá, hogy mindenki oda megy. Egyrészt. Igen, hát baromi sokat kellett volna evezni. Másrésztről pedig oda nagyon sok turista jár, és valami egyedit akartunk csinálni, ha már belevágunk egy ilyenbe, hát nagyot vállaltunk, de nem baj, mert megcsináltuk. De valamilyen előképzettsége azon, hogy az ember meg tudja fogni a lapátot, kell, hát azért itt műszereket kell ismerni, tájékozódni kell, vagy fölnéztetek az égre, aztán követitek a nagy göncölt, és akkor mentetek. Szóval, hogy azért ehhez azt gondolná az ember, hogy az kevés, hogy valaki ezt elhatározza, hogy beül egy kajakba és átvezi az Atlanti óceánt, hát valamiféle előképzettség az talán azért ehhez szükséges, rosszul gondolom? Ne, abszolút jól gondolt. Levivel igazából a kajakozás közben ismertük meg egymást már több mint 10 éve. Az óceán pedig
valamennyire szinten, valamilyen szinten én ismertem, 2011-ben már egy vitorláshajóval átkeltem, és van is képesítésem rá a navigációra, meg megismertem már így a terepet, szóval ilyen szempontból kicsit könnyebb volt. Meg azt mondják, hogy nem bonyolult, tehát hogy egyenesen kell csak menni, csak jó irányba kell állítani. Meg ott van, valahol ott van a másik oldal. Előbb csak meg kell érkezni. Napnyugat. Ennyi. Menj utána. Ja. Igen. Igen. De a Göncöl is segített. Mondjuk, hogy pont nem, mert ő fejre áll, mire elérsz Antiguára, és kiborul belőle minden, de az Orion és egyebek után lehet menni nagyon szépen. Hát azért így nem indulnék el, hogy azért egy tudod, gyerekek így egymás kezébe csapunk hárma, hogy nézzük a Göncöl, tehát előbb-utóbb odaér, meg van a pillanat. Kezdjünk el levezni, de volt egy próbálkozásatok, ami nem sikerült, nem? Volt, két évvel ezelőtt, két évvel naivabban, és kevesebb felkészüléssel nekivágtunk. Ott ráébredtünk, meg pár technikai probléma ráébresztett minket, hogy ez kevés volt, úgyhogy még ezen kicsit csiszolni kellett, hogy idén sikerüljön. Na most ezt gondolom, mert nem ez a sötét zöld színű műanyag kajak, amit ugye különböző régi üdülőkbe lehetett, nem tudom, bányatavakra kivinni. Kicsit megmozdultál, és azonnal balra beborultál, és családapák próbálták megtenni. Ez egyébként úszni nem tudó. Zárás után egy héttel még a Zamárdiban a kölcsönzős még nézeget az óráját, és azt mondja, hát csak visszahozzák a srác, nem becsületesnek tűntek. Kettő darab színben volt, sötétkék és sötét zöld. Beleültél, azonnal beborultál a másik oldalán. Tehát azért ezt meg kell építeni, ezt meg kell tervezni. Igen, hát ez egy speciális óceáni kajak, 7 méter hosszú, legszélesebb pontja az 95 cm, ugye a hátulsó részénél van egy 2 méter hosszú kabinot, helyeztük el minden biztonsági, technikai és nagyjából az élelmiszernek egy nagyobb részét. A hajónak a teljes padlózata légmentes rekeszekből állt, oda tettük el az élelmiszerünket és minden nagyobb felszerelést, szóval igen, ez egy speciális hajó. Ezt ti terveztétek? Nem, ebbe segítségünkre voltak szakemberek, akik ehhez értenek. Tervező Réder Ákos és a G-Plus-nál készült a hajó. A tervezési folyamatban mi igények meghatározásával, tesztekkel, ötletekkel, elképzelésekkel tudtunk hozzájárulni, hogy nézzen ki ez a kajak, és most, hogy ezt megcsináltuk, még egy fél évet el tudnék tölteni azzal, hogy milyen legyen, mégiscsak. Igen, sok tapasztalat összegyűlt. Na, mikor volt az indulás? Mikor meteorológiai tanulmány az ilyenkor az ember, hogy menjünk ebben a szakaszban, abban a szakaszban, itt van vihar, itt nincs vihar, vagy az Atlanti-óceán kiszámíthatatlan mindent, hogy mikor mit úgyis belebotlasz egy viharba. Hát az időjárás az körülbelül egy hétre jelezhető előre, nagyjából. Szóval és ez így. Na, gondolom vannak periódusok, amikor kevesebb vihar van, nem? Igen, az Atlanti-óceánon. Pont azért indultunk el ősszel, mert össze van jó idő arra, hogy leérjünk a Kanári-szigetekig, és onnan pedig startolva átérjünk a Kanári-szigetekig. Ja, dobbantóval mentetek, hagyjad már! Azt hittem, hogy a Hajógyári-sziget mellett becsapogatotok le a Duna-deltáig, aztán kicsit bemelegítek, leúszom a Kanári-szigetekig, érted? Hát nem, megrázom magam. Aztán onnan meg már csak egy ugrás ez az Antigua, vagy micsoda. Pillangóba lemegyek a Kanáriig, érted? Adjam, hát gyerekek. Szóval leeveztetek Portugáliából? Portugáliából, Spanyolországból? Spanyolból. Cadizióból, az ott van a Gibraltártól balra, hogyha szembe állunk a térképnek. És onnan egy 20 napos kis túrácska volt lejutni a Kanári-szigetekig, ami egy elképesztő jó fejlesztési pont volt, mert azért 20 nap tapasztalat. Ez kiderült, hogy mi hiányzik még. Hál' Istennek elég sok minden ott jött elő, és nem később, úgyhogy ott na, két hét nézzük egy-két konkrétumot, mi jön ilyenkor elő? Tehát az emberek. Hogy nem hoztatok semmit. Nálad van az ő kána. Így van. Cuki a hátad, de máunom. Ott nem maradt a kanál. Igen, 20 nap után mire jön rá az ember, hogy mit nem hozott magával, vagy mi a hajó hibája? Egy példát, hogy említsek, kifolyt a sav az akkumulátorokból, és szétmarta az egész rendszert, úgyhogy elment az áramunk a 10. napon, és onnantól fogva kérdésessé vált minden a kommunikációtól kezdve. És ez mind azért történhetett meg, mert nem láttunk rá, zárt volt az akkumulátor fedele, ezt egy plexi táblára cseréltük, ahogy átláthassuk, hogyha belefolyik a víz, vagy megfolyik az egyik akkumulátor, egyből takarítani lehessen, vagy javítani a dolgot. Ez egy példa. Hogy kell elképzelni, hogy két ember folyamatosan ül, aztán megbeszéltek, hogy mikor váltjátok egymást, és az egyik hátra tud menni lefeküdni? Tehát itt nagyjából, mert ugye az ember a kajakban ül, én nem tudom, hogy ez a kajak az életben hogy néz ki, vagy mekkora, fotót látok, de hogy váltva beszéltétek meg, hogy mikor tudja valaki magát egy kicsit kinyújtani, az ment hátra? Pihenni? A tesztutak alatt elég sokat próbálkoztunk, hogy mi a jó felállás, és mint kiderült, a 4 órás váltások voltak a legmegfelelőbbek. Szóval 4 órát evezett az egyik ember, addig pihent a másik, és 4 óra után pedig automatikusan mindig váltottuk egymást.
de egy ilyen 4 órás pihenő az nem tiszta pihenő. Tehát az alatt az ember elvégzi az ügyes-bajos dolgait, eszik, átöltözik, takarítani kell valamit a hajón. Megnézi a postát. Igen, elmegy bevásárolni. És körülbelül 2,5 óra tiszta alvás az, ami nagyjából marad, és akkor egy nap. De akkor folyamatosan ennyi. Mentetek a 4 órás váltásban. 0-24-ben, így van. Kemény. Egyedül akkor elvesztünk ketten, amikor viharos volt, vagy rossz idő volt, mert szembeszélben nem tudta egy ember annyira meghajtani a hajót, hogy előre tudjunk haladni, maximum vesztegelni, hát az meg mentálisan borzasztó, megterhelő. Szóval ilyenkor váltottunk, ketten elvesztünk nappal, egy 12 órát, utána kidobtuk a viharhorgonyt, és sodoródva aludtunk bent a kabinban. Mi ez a viharhorgony? Zárójel viharhorgony, 2. az egy ejtőernyő gyakorlatilag, amit kötélembe dobsz a vízbe, és akkor ellenállása van, hogy a sodródást minimalizálja, vagy hát lecsökkenti. Ne menjünk annyit vissza, amennyit egész nap evesztünk. Nézd, kádíz! Megint Gibraltár, ismerős. Igen, hát a 10. napon az óceánon, már így a nagy úton Karib felé, gyakorlatilag 3 napig egy helyben voltunk, mert amennyit előre mentünk napközben, azt éjszaka visszasodrottuk, és letettünk a GPS-en egy kis pontot, hogy lássuk, hogy merre vagyunk. Hát 3 napig gyakorlatilag. Nézd, Levi, még mindig ott a pont. Jézus. Egy helyben voltatok, mert olyan erős a sodrás, hogy visszavisz benneteket? Igen, igen, képzeld el azt, hogy 2 napja evezel, jobbra nézel, és azt mondod, hogy 2 kilométerre jobbra, na ott voltam 3 napja. Atya is. És végig dolgoztuk. Ilyen áramlatok vannak. És akkor ehhez kell a viharhorgony, ami megfogja a hajót, hogy éjszaka ne menjetek még igen, jobban el. Igen, ez több lett volna nélkül sokkal. Akkor már mínuszba mentünk volna át. De, és akkor ez csak az ember kilép az ilyen áramlatos területekből, és akkor gyorsabban halad? Vagy olyan nincs, hogy az áramlattól, és akkor viszont úgy mész? Ez igazából nem az áramlat vitt minket vissza, hanem a szél. Tehát amikor a szél elkezd fújni nyugatról, délnyugatról, akkor ugye erre a hullámok egyből reagálnak, szóval ők is elkezdenek nyugatról, délnyugatról jönni, ami minket ugye hát automatikusan tol visszafele, Afrika felé, és ez hát nagyon szomorú. Mikor fogyott el először a téma, amikor azt éreztétek, hogy nincs már miről beszélni? Igen, vagy amikor már egyszer hallottad. Tehát amikor Gibraltára letették hajt, és egy óra után, hát ez a buli, megkart hosszú. Ugye, mert vannak azok a pontok, amikor egy hirtelen az ember X nap után már nem nagyon tud mit mondani a másiknak, nem? Én is ettől féltem, de az a legérdekesebb, hogy mivel váltásban dolgoztunk, és ez egyik ember aludt, addig a másik elvezett, ezért minimális volt gyakorlatilag a kontakt. Egy magányos út volt ez, és imádkoztam, vagy hát örültem minden egyes együtt töltött perc, célt, ahol az előző 4 órában fejemben megfordult dolgokat esetleg meg tudom beszélni a másikkal. Úgyhogy inkább azt vártuk, hogy pár szót válthassunk. De jó. Ami kicsit uncsi volt, az az, hogy a 20 órányi zene és hangos könyv, amit vittem magammal, az 4 nap alatt elfogyott, szóval 4 nap után újból hallgattam az egészet. Úgy elveszt, hogy beraktad a füle ezt, és akkor közben tudtál elvezni, zenét hallgatva. Erről jut eszembe, hogy én kedves ismerősémért kértem meg, hogy gyűjtsenek nekem pár hangos könyvet, és az volt az első dolguk, hogy ami kidob az internet elsőre ingyenesen, azt így rárakták, úgyhogy Anna Karenina meg Kavra. Robinson Crusoe, óriási. Azért egy jó Kavka. Meleg kolokopár, fiksajnó, hagyjám. Gyakorlatilag igen, volt, amit meg sem hallgattam, mert egyszerűen mínuszba vitte a hangulatomat. Kritikus pont volt az út során, akár a lelketekben, amikor azt mondtátok, hogy na jó, ezt én most kiugrom, vagy nem tudom, hova megyek, vagy pedig így testileg, amikor úgy éreztetek, hogy nem bírjátok? Hát testileg abszolút, szóval sokkal nehezebb volt, mint én számítottam. Lelkileg pedig hát 4-5 naponta olyan holtpontokon mentünk keresztül, hogy úgy kellett összekaparni saját magunkat. 4-5 naponta a föladás közeli állapot van? Nem, föladásról azért nem volt szó, de voltak nagyon nehéz mentális pillanatok. Sőt, döntés a Kanári-szigeten született utoljára, mert onnantól fogva, hogy 2 napnyi evezés elhagyjuk a szigeteket, nincs esély visszafordulni, tehát nem tudjuk leküzdeni a természetet, ott már csak a túloldal van, mint opció. Nem tudsz visszajönni? Nem, az áramlat, a szél, az mind ellened dolgozik. Gyakorlatilag... Tehát ha valaki azt mondja, állj, gyerekek, nem, ez mégsem nem. Ott hagytuk a kaját! Na most menjünk vissza, akkor nem tud visszamenni? Nem. Olyan erős az áramlat, hogy befele húz, tehát igen, már... Igen, és ez lelkileg az első 5 nap a Kanári-szigetektől számítva azért volt egy kritikus 5 nap, mert akkor végleg elszakadtunk, véglegessé vált minden, és lélektanilag az egy nagyon nehéz időszak volt, akkor még 60 nap van előtted, és tudod, hogy itt nincs semmi másra esély, csak hogy ezt végigcsináld. Ez nagyon durva. Hogy kakiltatok?
Egy picit nyomtak. Kritikus kérdés. Igen. Mert fontos kérdés. Nap mint nap felmerült. Azért vagyok, hogy azt megkérdezem, ami a hallgatónk az eszébe jut. Hát nagyon-nagyon egyszerűen bementünk a vízbe. Mondta, hogy Levikém fordulja, puff, egy indián fejeső, ugye? Igen? Igen. Bementetek a vízbe, aztán pedig lélek szakadtal evesztetek. Úgy van, hogy elrohagy. Ez is igaz, ez is igaz. Még mindig jön mögöttünk. A hatalmas barna bálna. Nem tudom elhagyni, nem tudom elhagyni. Ott van még mindig a kidik. Ez lélektelenül fontos volt, hogy dobjuk ki a balanszt minden nap, ugye? Amennyivel kevesebb kajánk van, annyival gyorsabban haladunk, és ez egy ilyen szimbóluma volt. Mindenben számolja az ember az időt. Hányszor ment WC-re, hányszor vágott körmöt, hányszor telefonált. Ez mind-mind olyan intervallumok voltak, amiben mi mértük, hogy még ebből hány darab van, mire átérintett. Milyen hangok, milyen zajok vannak például éjszaka? Engem ez érdekel, mert ugye itt tele vagyunk fényszennyezéssel, folyamatosan hallja az ember az autópályákat, ha mellette lakik, ha bent vagy a városban, hallod a villamos, de amikor egyszer csak rátszakadhat egy ilyen atlanti óceános csönd, az szerintem felfoghatatlan lehet, nem beszélve arról a fajta tiszta jégboltról, amit ugye hát itt a városban és a városok környékén egyre kevesebbszer láttuk, mert olyan fényszennyezés van, hogy fölnézel az égre, és alig látsz csillag. Hát. Nyilván nehéz elmondani, de ez engem nagyon érdekel, hogy mi az az állapot, amikor teljesen csönd van, brutálisan csillagos az ég, és ott vagytok ketten neveztek. Ez elképesztő lehet. Teljesen csönd sosincsen. Nincsen? Hullámok azért mindig keltenek valamilyen. Aha. Féle zajt zörejt, illetve hát a másik mindig evez. Orkol. A csapkodásoknak a... csapkodásoknak a hangja mindig ott volt. Na jó, de volt biztos egy pillanat, amikor megálltatok, fölnéztetek az égre, egy kicsit gyönyörködtetek abszolút, benne. Tehát gyönyörű természeti jelenségekkel találkoztunk. A legemlékezetesebb pillanat nekem ez a Kanári-szigetek előtt volt még. Ott volt olyan alkalom, hogy viszonylag lecsendesült az idő, a hullámok abban maradtak, ilyen olajszerűvé vált a vízfelszín, fölöttünk csillagok, alattunk meg, ahogy a hajó mozgott és a lapát csapkodott, a planktonok zölden világítottak körbe mindenhol. Mint az Interstellárban, mikor sorolódik az ember. Vagy a Pi életében volt, ugye? Igen, olyasmi. A Pi életében, mikor az megy az le is kapcsoltattam. Norbinak szóltam, hogy Norbi, mikor már jött a váltás, kapcsolj le mindent. És akkor lekapcsoltuk a fényeket, és csak ebben az elképesztően csendes és végtelen térben lebegtünk. Úristen, na én erre gondoltam. Ne haragudjatok, vannak igen, csak az, hogy ki kéne elvezni odáig egyszer. Ki kéne elvezni egyszer odáig, de hogy ez engem nagyon érdekel, hogy ilyet látni, vagy megtapasztalni. A vihar mit jelent? Az hány méteres hullámokat jelent? Mekkora veszélyt jelent az ember és a hajóra nézve? Volt vihar egyáltalán? Volt a Kanári szakaszon is, és a nagy úton is kétszer kerültünk erős szeles menetbe. Hát ez körülbelül egy 25-30 csomós alapszelet jelent, ami durván mondom, hogy kétszer beszorozva, szóval 50-60 km per órás szeleket, és ami rossz ebben, hogy ugye szemből vagy oldalról jön, és akkor szemből jön a hullám, és oldalról jön a hullám, amilyen 3-4 méteresek. Szóval itt gondolom, mind a ketten eveztek, nem? Ilyenkor. Igen. Hát a Kanári szakaszon, amíg tudunk, evezünk ketten, amikor már annyira erős a szél, akkor kidobjuk a viharhagot. Kiabáltok? Kommunikáltok egymás, hogy evez, balra jön a hullám, jobbról vigyázz, vagy az ember... Hogy az ember az kapálatok intejételel, hogy telek jabálj valami. Ez kemény lehet! Most jön a következő állam, és rátok csapódik. Nincsen ilyen kalózos. De egy nagy hullám, hogy nem törik ketté a hajót? Hát azt látni, egy ilyen 20-30 méteres hullám. Izmos szerkezetből van, karbonszál, meg mindenféle epoxi gyanta. Ki van ezt találva, hogy azért egy hullám ne tudjon benne kárt tenni. A viharról mi eddig csak úgy beszéltünk, hogy szembeszél. Volt olyan is, hogy ugye továbbra is a kedvező szélirány tartotta az időjárás, de egyre bikásodott, úgymond egyre erősebb lett, és a hullámok is tornyosultak vele együtt, és volt egy olyan 5 napunk, a 20 és 25. napunk között, amikor már ez olyan kritikus méreteket ért el, hogy a hajót nem mertük úgymond magára hagyni. Folyamatosan evezni kellett, mert ha nincs vízhez képest relatív sebességünk, akkor nem tudjuk kormányozni, és egy stabil állapot a hajónak az, hogy keresztbe beáll a hullámoknak, és akkor azok átnyalnak rajtunk. Tehát 5 napig a egymás fölötti átmászkálás egy 10 másodperces olyan kritikus manőver volt, hogy nehogy elforduljon a hajó, mert az erős széltől nincs az a erő kettőnkben, amivel újra vissza tudjuk fordítani hátszélbe.
és akkor 5 napig remegve váltottunk, és nem kívánom azt az 5 napot újra. Atya Isten, ez nagyon kemény. Volt, hogy a kabinba beütött a hullám, mert átment a hajó fölött, fölöttünk, átmosott mindent, és eláztatta a kabint is visszafele. Mi van, valaki kiesik, be vagytok kötve? Be vagyunk. Be, van a lábatokon valami, amivel visszamásztok a hajóval? Igen, hát folyamatosan ki voltunk kötve egy biztonsági kötéllel a hajóhoz. Hát ezzel kapcsolatosan volt egy kis hiba, ugye? Igen, igen. Hát egyszer Levi, amikor beugrott a vízbe, elszakadt a lábán a kötél, és hát isteni szerencse volt, hogy valamilyen reflexből megfogta azt a kötéldarabot, ami még a hajóhoz tartotta, és így hát nem sodródott el, mert ugye én közben bent ültem elől, és eveztem előre, és ilyenkor, ha valaki ugye elsodródik a hajótól, 5-10 másodpercünk van arra, hogy ezt megpróbáljuk korrigálni, és hogy folyamatosan figyelje a másikat az ember, mert olyan közel jönnek a hullámok, és olyan magasak, hogy csak akkor látjuk egymást, ha mind a ketten éppen a hullám tetején vagyunk. Amúgy sajnos nagyon könnyű elveszteni. 10 másodpercet vége. Kiesel egy csónakból, 10 másodperc múlva ennyi. Igen, igen, értettem. Azért ez nagyon, hát de nem kemény. Nagyon hallod, de ezt akartam kötél. Ne hülyéskedj, értem. Igen, igen, valóban ezt mondtad. Igen, értettem én is. De akkor semmi között nem volt ahhoz, hogy elszakadt a kötél, és hogy 36-szor a kezdve le a basztaliban, amikor megkapta az első kempingbiciklijét. Nem, semmi. Most tudom. Elegem, elvágom a kötelet. Hajók, állatok, itt az ember találkozik? Vagy van úgy, hogy 30 napig, 10 napig, 20 napig nem lát senkit, se állatot, se embert, semmit? Na, a Kanári-szigetekig tartó szakaszon rengeteg delfinnel találkoztunk, madarak azok folyamatosan követtek minket. A Kanári-sziget... Hát a lapon! Hát a... Néhány kesejű is kőrözött a fejünk feled. Kanári-szigetektől pedig halak, ilyen 1-1,5 méteres dorádók, ilyen mahimai követtek minket folyamatosan, tehát éjszaka olyan volt, mint hogy a zombik jöttek volna utánunk. 20-30 darab hal jött folyamatosan mellettünk, olyan közel, hogy néha még a lapáttal is fejbe kollintottunk. Ők várják, hogy leesik valami kaja, vagy miért? Pontosan. Igen? Én úgy neveztem őket, hogy a falkám. Tehát evezek est, és jön mellettem 10 hal, követ engem. És a hajunkról lepattanó, lekoppanó fél ájult repülő halakra mennek, tehát hogy az az ők is. Hát meg a barna bojlira. Igen. Ha mondjuk ott maradtok úgy, hogy még nincs navigáció és nincs segítség, akkor szinte esélytel, hogy itt egy hajó jöjjön és még megtaláljon benneteket, nem? A vészjelző berendezések pont arra valók, hogy megkapják a környező hajók a pontos koordinátáinkat, és gyakorlatilag oda küldje a környező hajókat. Úgyhogy azért lehet számítani arra, hogy kimentik az embert, lehet utaljunk, amiben ezt még lehet húzni, az időt, amit kibírunk a nyílt vizen magunktól. Igen, hát olyan annyi biztonsági felszerelésünk volt, mint amit a NASA visz a Marsra, vagy visz majd a Holdra. 3 különböző navigációs, kommunikációs rendszerünk volt, és ugyanez mind a három rendelkezett egy piros vészjelző gombbal, amit hogyha benyomunk, akkor rögtön azonnal értesíti a megadott telefonszámokat, illetve a parti őrséget, hogy hello, hello, itt baj van. Milyen volt a másik oldal, amikor átértetek? Száraz, nagyon jó. Jó volt? Igen, igen, meleg zuhany, só nélküli vízzel, elképesztő élmény. Hány nap volt összesen? 20 nap volt a Kanári-szigetekig, onnan meg még 64. Tehát 84 napot töltöttetek összesen vízen. Körülbelül, ugye? Igen, egy negyed évet. Azt a mindenit neki. Nem őrül meg az ember, vagy nem őrül bele? Én nagyon féltem ettől, hogy belefogok. A saját gondolataidban. Így van, de azokat hamarabb megunod, mint hogy beléjük őrül. Legalábbis nekem most az a tapasztalatom. Nagyon. Már a végén azzal szórakoztam, hogy listát írtam, hogy mit fogok itthon csinálni, az ember jegyzetel. A kajakozás benne volt? Igen, egy jó kis tízatúra. Nem hiszem. De telefonálni lehetett? Hát úgy volt nátok telefon, mint amit fölhívom most az anyukámat, a barátnőmet, és kicsit beszélgetek vele, hogy itt semmi nem történik, legalább halljak külső hangot, vagy ez az óceán közepén nem kivitelezhető. Igen, igen, volt nálunk egy műholdas telefon, amin volt összesen 120 darab percünk, amit elhasználhattunk ez alatt a 65 nap alatt, szóval azért be kellett osztani és porolni kellett. Hívjál vissza! Na, igen. Most hívjál! Kincsábos, nem tudok beszélni, a villanyóra leolvasott várom. Igen, azért ilyenkor egy bőbeszédű feleség, ez mindig képzeld, nem? Jöttek a kertészek, és azt mondták, hogy van egy kis tűzre. Igen, hogy rétes liszt, nem is finom pedig. Én úgy elekeztem, hogy azt tettem be a spárt. Pontosan, hát ezért például... Le kell tennem. Karácsonykor volt az első, amikor így hosszabbat beszélgettünk az itthoniakkal. Vizen töltöttétek a karácsony?
októberben indultunk, és gyakorlatilag múlt héten értünk haza, úgyhogy a karácsonyt, az új évet és a Norbi születésnapját is a vízen törtlöttük, igen. Mit kapott? Mi volt az ajándék? Hideget, meleget. Hát srácok, ez egy nagyon nagy dolog, örömmel hallgatjuk, elképesztő élmény lehetett. Ha most lenne lehetőségetek, nekiválkánátok újra, vagy ez egy olyan túra, amit az ember egyszer megcsinál, de köszöni szépen, nem elég volt, és más kalandok után nézik. Nagyon jól kifejtetted, igen. Igen. Megköszönjük. Nagyon jó tapasztalat, szerintem ez egy életre elegendő muníció, amit ott összeszedtünk. De egyszer elég, tehát aki ilyenkor szerintem nekivág még egyszer ott, akkor tényleg valami nem stimmel. Valami nem stimmel. Igen. Hát érdekes lehet azért ezt egyszer így megtapasztalni. Nagyon-nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltatok. Köszönjük. Jó volt titeket hallani. Köszönjük szépen. Kovácsik Leventével és Szabó Norberttel beszélgettünk. 7:30 pontosan, 7 perccel jövünk a hírek után. Szól. Kérjük, ha megkérdezik, mondja el, a Klassz FM-et hallgatja. Köszönjük! Klassz FM. 6 óra múlt, pontosan, nem tudom miért mondok mindig 7 órát, 7 óra múlt, pontosan 50 perccel. Jó reggelt kívánok mindenkinek. Van olyan napok, amikor az ember nem tud elszakadni a 6 órát. Szereted. Na. Szeretem ezt a 6 órát, a kutyafája. Kötötsz hozzá valamiért érzelmileg. Igen. Milyen jó lenne egyszer egy ilyen kalandot átélni, nem? Lekéstük. Igen. Én ezt mondtam a srácoknak, hogy én mindenkinek azt kívánom, hogy amíg teheti 20 évesen, nem feltétlenül ilyen, tehát nem muszáj átevezni. Igen, az óceán. Menjél gyalog el Spanyolországig. Azt vagy nem késtük le. Azt nem késted le. Még 20 évig nem indulhatsz el a gyerekeid miatt. Olyan helyre nem indulhatsz el, ahol szerintem életveszélynek teszed ki magad, mert az egyfajta önzés, ha már gyereked van. Hogy belehalhatsz, és akkor fáj a gyereknek. De mondjuk egy gyalogtúrára, vagy egy kaminóra, vagy valahol, azért azok végig mehetsz. Nehéz kiütni az embernek 3 hetet, 1 hónapot. Na. De azon azért végig tudsz menni. Egy ilyenen nem biztos, nem is feltétlen magad miatt, hát nincs is meg az ember képzettsége, meg hát fél, most érted, meghalsz neked már mindegy, de a két gyerek ott marad fél árván, az nem túl szerencsés. Tehát ez valóban akkor kell, amikor már vagy nagyok, vagy kicsik. Na, amikor a Vikinek... Vagy még nincsen, ugye? Amikor a Vikinek be tudtad adni, hogy 3 hétre elmész gyalogolni, akkor hívd fel, hogy mi volt a módszer, hogy otthon én mit mondjak. Figyelj, azért az meg kell tudni tenni, hogy az ember kiüt, nem? De jó lenne nagyon. Valahogy ki kell ütni egyszer, ha ezen végig akarsz menni. Életed végéig ez el fog kísérni. Tehát, hogy bármiben nagyon-nagyon komoly. Csak amiket itt még meséltek a srácok, biztos, hogy jó lehet. Biztos, hogy jó lehet. Dász Gorziumtól seregélyes. Az se rossz. Életed nem legnagyobb kagyja. Szóval a párkapcsolat azért, ha téged a párod megért és szeret, akkor azért, akkor tudja, hogy kell, hogy legyenek tényleg álmaid, amiket te hajtasz és meg akarsz csinálni, és annak, ha valaki igazán szeret, nem szabad, hogy ellenébe menjen, vagy befeküdjön, mert akkor viszont fene megette az egészet, nem? Igen. Mondjuk nem azért van két ember együtt, hogy lökje egymást a felé, hogy teljesítse azt, amiről álmodik? Ha az egy kajaktúra, ha 3 hét, Spanyolország 3 hét. Technikailag valóban nekem is baromi lehetetlenek tűnik megoldani egy 3 hetet, de közben nem erről kéne, hogy szóljon igazából az élet. Hogy van 4-5 olyan célod, akkor boldognak látni szeret. Nem. Az mondjuk egyikünk szájából boldog, sem hangzott. Akkor segítsen. Egyikünk szájából sem hangzott el, hogy vele mennék. De az például ez nem ilyen. Az de például az nem ilyen. Van, nem ilyen. Az például nem ilyen. Kicsim, el kell mennem Kubába 3 hétre. Értsd meg, hallod, a kutyafállat. Én ott megtaláltam Varadéron, meg az egész Havanna. Mindjárt újra nyugat lesz, egy világban letűnőben, látnom kell. El kell mennem csak Kubába. Csak egyedül tudom megélni, értsd meg. Szóval, de tényleg, hát ezekre muszáj lenni időt. Most még kosztért, kvártért van kísérője az embernek, de mi lesz 5 év múlva? Hagynád, hogy elszórjam a családi vagyok? Most még fillérek, én megúszta az ember. Hát igen, megint ide lyukadtunk itt. Na nézzük, mit mond óra, jó? Már is játszunk. Visszafelé beszélünk. Ülészebb élet a szív. Hozzájállat, élet a szívben, nem? Aki kérdez... Sziasztok, Dóra vagyok, találjátok ki, mint mondok visszafelé. Aki válaszol... Sziasztok, Atina vagyok. Atina! Szia! Hello, Atina! Sziasztok! Hello, Anita, jó reggelt! Honnan hívtál minket? Budapestről. Budapestről? Mit csinálsz? Mivel foglalkozom? Hát egy irodában adatrögzítő vagyok. Adatrögzítő vagy. Unod nagyon, vagy szereted? Hát, is. Van, mikor jó, van, mikor nem jó. De amúgy szeretem. Most jó, mert péntek van.
Igen, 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 pontosan. Hétvégén nem dolgozol ezek szerint? Nem, nekem a szabad a hétvégén, hála Istennek. Na, jól van. Hallottad a beszélgetést a srácokkal? Nagyjából igen, hallottam. Ezért csináljuk, hogy nagyjából hallgassátok. Ne, közben azért bent vagyok, és azért nem tudtam annyira figyelni, de nagyjából hallottam, hogy mit beszéltetek. Képzeld, hogy kettőjüknek volt három pár kesztyűjük. Szerinted a harmadikat hova húzták, ha nem a kezükre? Nem tudom. Az evező. Arra bizony, amire gondolsz. Na figyelj, de szólásmondás. Remem. Jó. Mivel mindig ez maradt péntekre, megmutatjuk háromszor úgy, hogy nem veszünk ki semmit a csomagból. Mehetünk? Oké, okay, igen, mehetünk. Na figyelj, óra indul. Adásra tába tlász a báni. Micsoda? Figyelj még egyszer. Adásra tába tlász a báni. A báni? A báni. Azt megfejti. A báni, mondj gyorsan visszafelé. Inába szállal a bátor. Inába! De jó! Na, báni, inába, és akkor már lehet tudni. A gássotába tlász a báni. A báni. Így van, megvan az ajándékcsomag, gratulálunk. Köszönöm, örülök. Soha nem játszhattam veletek valahogy, sose sikerült, és most nagyon örülök, hogy végre. Ugye a végére kell mindig koncentrálni, a tlász a báni, és akkor igen, az már megvan, onnan az megfejtetik. Inába szállt, és akkor az ember már ki tudja egészíteni. Jól van, ügyes vagy. Köszönöm. Régóta szerettél volna ajándékcsomagot? Nagyon. Hát, 3-4 éve. Komolyan? Igen. És most jelentkeztél először, vagy eddig nem sikerült? Igen. Szerintem nem, párszor írtam SMS-t, meg akartam írni SMS-t, de mondjuk nem tudtam volna, mert mondjuk elfoglalt voltam, sokáig nem is tudtalak benneteket hallgatni, de most már 2-3 hete újra hallgatlak titeket, és ez így tök jó. Mi történt az elmúlt pár hónapban, hogy nem tudtam minket hallgatni? Munkahelye változás? Nem, hát a munkahelyemen nem annyira tudtam, de aztán most így megoldottam, hogy hallgatlak benneteket, és figyelek is a munkára, mert minden, és akkor így sikerült. Jól van, örülünk, küldjük neked. Jó, Anita? Köszönöm. Puszi. Hello. Ciao, hello. Az ez milyen lenne 4 hónapon keresztül az Atlanti óceánon ilyeneket hallgatni? Szólásmódás visszafelé. Na jó, akkor én nem. Húszom egyet. Hát igen. De valójában tényleg ez a lényege az életnek, nem? Hogy ilyeneket megcsinálj. Persze. Hogy bármi az, amit kitűzöl, felkészülsz, elmész és végrehajtod. Erről kéne, hogy szóljon. Nem arról, hogy bemész, 8 dolgozol, hazamész, élsz, és közben tulajdonképpen úgy élsz, hogy nem is élsz, hanem egy halott vagy, aki jön, megy és csinálja azt, amit kell, meg elvárnak tőle. Nem? Ez az, amikor érzed igazán, hogy élsz, hogy végigjelvezel az Atlanti óceánon, vagy felmész egy helytetőre, vagy végigmész a kaminon, vagy megmászod a hármasatár egyet, vagy a mátrát, vagy mit tudom én. Több mindegy, kinek mi? Ugye nem a tét nagysága határozza meg, hanem hogy neked milyen nagy. Mi a célod, és hogy megcsinálod, de vagy teszel-e érte. Igen. Mert ugye az út is érdekes, amíg odáig eljussz, az a fiúk elmondták nekem kint, hogy 2 évet ezen dolgoztak, mire, és már az is annyira izgalmas volt, hogy figyelj, mit csináljunk, hogy csináljunk, hogy legyen. Nagyon jó lehet. Az is kemény. Na jó, van, jövünk a hírek után, 3 perc van pontosan 8 óra, ha van friss közlekedési hiretek, küldjetek, mi pedig itt vagyunk a hírek után. Hangerőt feltekerni, folytatódik a show, amelyre az ország ébred. Jó reggel! Morning Show! A mikrofonnál a hazai rádiózás legnagyobb sztárjai, Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. 8 óra múlt, pontosan 11 perccel. Jó reggelt kívánunk, én a Morning Show hallgatónak, itt vagyunk a Klasszon, és megyünk is tovább. Péntek van, és ez jó hír mindenképpen. Az időjárásról ennyire jót már nem tudunk mondani. Most még egyébként egészen jó az idő, de állítólag 3-4 napon keresztül szakadó eső lesz majd. Hát reméljük, hogy azért ez kicsit változik, és jobb idő lesz, de egyelőre ezek az előrejelzések. Nem túl bíztató. Nem. A dolog. De jövő héten szerdán ismét látjuk majd a napot. Így van, jövő szerdán újra napra tudunk majd menni. Bali, ezt az izraeles reklámot olyan hangon mondod, mintha nyomná a büfi a pocidat. Ide Balázs. Na most azt tegyük tisztába, jó, mert ezt most többen írjátok, hogy ez én vagyok. Ezt nem én mondom, ezt a reklámot. Tehát, hogy nem, én nem én vagyok benne. Most mit mentegetőzünk? Kellett egy jó út, elvállaltad, semmi ennyi, nincs benne szerintem. Gyerekek, tudjátok, egy kis repizés, most én fölmondtam, mehetek Izraelbe a családdal, kicsit én is jól jártam, ők is, nincs ezzel semmi baj. Ha valami, ami nyomta a pociát, mert előre tette be a kis hasitasiába a lóvét, amit kapott érte, és nagyon feszes. Rohadtul nyomta a hasitasi. Gyerekek, hasitasi nem kér kódot, úgyhogy azzal nincs baj. Na, szóval, hogy igen, nagyon hasonlít az úriember hangja az én hangomhoz, de nem én vagyok. Tehát, hogy nem én mondom ezt a reklámot. Jó, ez bárki mondhat.
Ja, igen. Ezt többen írták, hogy vállaltam, meg miért én, meg tényleg mennyire, meg hogy, meg még miért így mondom, miért úgy mondom. Igen. Nem én vagyok, nem én mondom. Szalidolitól megszoktuk, de hát, hogy te is már. Egészen fura. Nem én van, nem én vagyok. De köszönöm szépen a felvetést. Gyorsforgalmi felüljáró kökinél elfáradt egy busz, és emiatt nagy a dugó. Győrben a Nagyfehérvári úton körforgalomban nagy baleset van, kamion plusz 3 bicikli alatta, atya úristen. Ja, Istenem, nagy dugóra kell számítani, rendőrök, mentők már a helyszínen, kiküldte nekünk. Hú, hát reméljük, hogy nincs nagy baj, és megúzták. M1-es 86-os kilométerénél a hídról mérnek a rendőrök Hegyeshalom felé. 4-es főút 42-es elágazásánál Püspökladány határában rendőrkocsiból mérnek. Zsuzsi küldte nekünk. Aztán van, aki háborog, miért mondjátok be a trafipaxokat? Miért a gyorshajtókkal vagytok? Aki gyorsan megy, az másokat sodor a halálba, épp ezért nem értem. A trafipax az ilyen ámokfutó kiszűrésére van. Hát nem ma fog változtatni rajtuk, hogyha lekapják őket. Kettő viszont legalább ha mondjuk, ott legalább lelassítanak, így van. És ezért tudod, mondunk óránként 10 kamu trafipaxot. Igen, másokat sodor veszélybe, igen, de ha lelassít, akkor meg ugye ez a veszély megszűnik, tehát hogy ezért is mondjuk be. Így van, ha lassabban megy, mert tudja, hogy trafi van, akkor lehet, hogy pont ott áll valaki, aki mellett viszont gyorsan menne. Ez egy jó válasz volt, erre nem is gondoltam. Pont mondta, hogy fogjuk ezt megideologizálni. És meg van. Csak ma. És ott van. Ennyi. Érted, hiszen ne? Ha gyors hajtódat tudja, hogy trafi van, lelassul. Tehát minél több trafit mondunk, annál lassabban mennek a gyors hajtók. Igen. Ej, te csibész! Maradt az ilyen. M7-esen a 133-os kilométeri Letenye irányába szinte mérnek. Tamás küldte nekünk, köszönjük szépen. És reptéri gyorsforgalmi kifelé, igen, az utolsó kőhínen lerobbant autó. Abban segítsetek, na, már közlekedéshez kapcsolódik, hogy most például a felüljárón, ott a Kacsó-Pongrác útin, ha én jövök befelé a városba, a középső sávon kiesett az aszfaltból egy mintegy fél négyzetméternyi darab, és ha belemész, akkor az szétver mindent. Hogy hol tudod ezt jelezni? Mert most a tényleg a segítő jó szándék van bennem, most már úgy van majdnem egy hete, a közép, hogy van valami olyan telefonszám, amit biztos, te föl biztos, hogy van. Van ilyen kátyúvonal, vagy mi? Nem volt ilyen kátyúvonal, SOS, 024-es kátyúvonal, te felhívod őket, és akkor aztán utána nem mennek ki. De legalább, legalább megtetted. Hát vagy menjél ki egy talicska bitumennel. De nincs bitumenem, a negyediken nem tudok bitument keverni, és a talicska is otthon van anyámnál. A furik, ahogy mondják. A furik is otthon van anyámnál. És azon gondolkodtam, hogyha senki nem szól be nekik, hogy itt van egy ilyen kátyú, akkor soha nem lesz kijavítva. Van valami, amit azt hiszem a közútkezelő üzemeltet, és akkor ez nagyon régen indult, hogy ez működik-e, még nem tudom. De volt, az volt a neve tényleg, hogy kátyú vonal, ahol te fölhívtad, és betefes azt mondja, hogy a 10-es úton megyek, a 26-os kilométerre szétment a kocsim, van egy rohadt nagy kátyú, jöjjenek, csinálják meg. És ez a nagyországos kátyú vonal, de szerintem nem tudom, hogy ez működik-e. Még? Ez volt 10 évvel ezelőtt indult talán. Igen, hát ez egy 2006-os cikket találtam, mától ingyen hívható a kátyúvonal. Na, nem tudom, mondom, régen én erre emlékszem, hogy ez most még működik, ezt nem tudom. Na, csörög rá, hát, ha még működik, azt mondja, hogy... Na, hívj fel, hogy működik. Neked. Egy. Igen, azt mondja, 0-80-404-404. 0-80-404-404. Igen. Bárki, bejelentheti a kátyút, lát. De miért nem csinálnak erre egy applikációt? Nem lenne egy... Aha, volt. Király. 0-80-404-404. Aha. Kéne csinálni egy ilyen applikációt, a kátyú applikáció. Akkor mondom a tarlósi. Igen, 0-70. Nem, kéne csinálni egy kátyú applikációt, ami arról szól, hogy a közútkezelő csinál egy ilyen applikációt, és te bejelentheted, ahol nagy kátyú van, de csak úgy, hogy rányomsz a térképre. És ugyanolyan alapon működne egy algoritmus alapján, mint a Waze, ami azt jelenti, hogy egy ember nyom, nyilván hűl, ha kettő nyom, az már gyanús, de ha 500-1000 bejelentés érkezik, akkor azt egy szoftver nézi, hogy most már tényleg nagyon sokan jelezték, ez valószínűleg nem kamúgy, a Waze is úgy így működik, hiába nyomsz rá egy trafival, azt nem teszi fel a térképre. Ha 50-en rányomnak, vagy számolja az átmenő autóforgalmat, sokan rányomnak, akkor fölteszi a térképre. És a közútkezelő látná, hogy hol nyomtak rá mondjuk 500-an egy bizonyos kártyúra. Uh-huh. Tök egyszerű lenne. Kész meg is, vagy lenne egy ilyen autós appot, nem? Tök jó, nem kell beérzni. 3840-en jelezték ma ezt a Kacsó-Pongrác, hogy ez kamu. Ez biztos kamu. Igen. Tehát, hogy mit tudom, én nem is kéne lefotóznod, csak rányomsz, hogy kicsi, nagy, közepes, nagyon veszélyes, páf, ráküldöd. Tök jó. GPS koordináta alapján ő fölküldi a közútkezelőnek, ja. És a közútkezelő meglátja, hogy úgy gyerekeken 600-an nyomtak, itt valami van, menjünk, foltozzuk le. Ki megy, lefotózza. Mert jó ötletet mondasz, úthiba.
Tehát, hogy ezt a vazival is lehet jelezni, össze kellene kötni a megfelelő szervekkel. Igen, a vazal szerintem nem magyar. Tehát az nehéz lenne. Nem magyar az applikáció maga. Ők nem tudom, hogy csinálnának-e Magyarországra egy külön ilyet. Ezt erre egy magyar appot kellene elindítani. Az én azt hiszem, hogy nem magyar. Nem. Igen, ja, tényleg, mert a világ minden pontján van. Uh-huh. Mert össze azt mondtam, hogy a fejlesztő Varga Zebulon után. Varga Zebulon. Annyira szeretem a kis vazémat, annyira jó. Nagyon. Komolyan mondom, a legjobb applikáció, amit most használok tényleg. Tehát lerakom magam mellé a kocsiba, egy kis avarszedő kis pásztor sétálgat az M3-ason. Avarszedő. És pásztor. Egy avarszedő pásztor. Mondjunk már végig. Egy csomószor láttam ilyet, egy avarszedő pásztor. Hihetetlen egyébként. Igen. Persze. Szeder, bokor, metsző, sekres, kés, biciklizet. Egy roller rollerező kondás. Az M3-as, hogy mindig látok rollerező kondásokat. Egy kötéltáncos hapáca. És kötéltáncolában erről jut eszembe, hogy tudjátok, hogy kitakarítja havat a... Na most megyek ki, nem? Kérlek. Ez szerda volt, tudod, ez a nap. Ez nem. Jó, oké. De kitakarítja a havat? Kitakarítja a havat? Te ti hagy van? Hát, hólapát. De jó, most mindenki porró esélyed várta, és ehhez képest. Hol a pát? Hát tihanyban csak itt a terítetjed. Hol a pát? Na jó. Szóval, hogy miért? Nagyon jó. Hányan gondolkozhatnak még most, hogy ez hogy jön? Miért? Hol a pát? Hogy egy ilyen applikációt csináljunk. Fejleszünk egy ilyen applikációt. Tehát mennyi egyet lefejleszteni? Hát most megcsinálom. És kijön a közútkezőnek, ez egész rohadt ország egy ilyen nagy piros pötény. Elindul az applikáció, pillanatokon belül tele lenne piros pöttyetek. Tudnák, hova kell menni? Mondja, művésznő. Jó reggelt, felhívtam Pétert, mert nálunk a Android rendszeren van egy applikáció, azt már föltalálták, az a neve, hogy járókelő, és bármit bejelenthetsz, a rosszul parkolást, a kátyút, mindent, csak nem jutott eszembe a neve, felhívtam Pétert. Ez a neve, hogy járókelő, és továbbítják a megfelelő helyekre, ahol el is végzik a munkát. Tehát jársz, kelsz a városba, de hát ezt mi a Janival tudjuk megtenni. A rohadt életben semmit nem tudok feltalálni, mert mindig megörülök, hogy van egy jó gondolatom, erre kiderül, nem hogy már van. Nem eszembe, bocsánat, azért jöttem be ilyen késő, most mondta Péter, lefotózod, elküld, és tényleg megcsinálják. Komolyan? Hát csak nem tudom, hogy ti ezt megtudjátok. Majd Feri, segítek, menjünk együtt. Elmondanám, hogy erre fejlesztették ki először. Aha. Tehát csak halkan szólok. Uh-huh. Úgyhogy köszönöm. Van ilyen? Van, sajnos. Van. Igen, mert ezt Péter már csinálta, és mondom, nem jutott eszembe. Nem ebből fog meggazdagodni. Nem, ez ilyen fénykép. És akkor oda lehet meg tudjuk tenni könnyen. Szemét kupac a mamut előtt, most például ilyen jelentő. Igen, ja, ez ilyen. Ez egy kis feljelentős. Minden ködő applikáció, én nem erre gondoltam. Ráparkolt a bal első kereke, ráló az utcából. Ez pont neked való ponyit kiadni. Nem. A járókelőn bejelentheted, hogy Sebestyén Balázs autójának az orra ráló. Na, nem ezt kell bejelenteni. Ez egy Vamzer applikáció. Nem ezt kell bejelenteni. Mondom, ez hát jó, idióták lehet, hogy ilyen dolgokra is használják. Mozgássérült parkolóba, hajdu Péter. Egyébként igen, ne álljon oda senki. Oda olyan ember álljon, aki mozgássérült. De nem a kátyúkra megy. Rossz, hogy a jelző megfelelő helyre továbbítják ezzel az applikációval azokhoz, akiknek ez a dolga, hogy elvégezzék ezt a munkát. Tudod, hova a bossnak meg a bliknek továbbítják. Az ilyenek a vamzerek, mint te ponyi. Én vagyok, aki rohadok belülről. Hát nézzetek már magatokba. Na, elmentem. Sziasztok. Nem tudom, valamiért most kapom. Miért? Mert nézd meg már, hogy szöveg. Mert azért van, hogy véjjelentes. Ti vagytok a vamzerek. Gyere már be reppelbe. Ez jó lenne, hogy mindig bejön és reppelme mondanád, hogy mi a baj. Sziasztok! Sziasztok! Itt vagyok, Anna vagyok, megjöttem. Na, gyere, ezt kicsit imádnám. Hosszá! Jó. Ez hát nézd meg, hogy viselkedik. Igazából van ez a te applikációd. Ez vagy te, Anna. Jó, elárulom akkor. 20 éve ismerlek. Én fejlesztettem ki. Mószeroljatok Annánál, gyerekek. Ez abszolút. Jani, érted, az ember jót akar mosolycsalni az arcra. Nem, ebben az a rossz, Anna, hogy megint kitaláltam most valamit, mert ilyen zseniális vagyok, és erről megint kiderül, hogy ez is létezik. Hát hány dolgot adjak még a világnak, amiről aztán közben kiderül, hogy nem én adom. Csak valahogy ezzel a fáziskésésen kéne valamit kezdeni. Tehát, hogy vagy rosszul vagy beállítva, hogy mert tudok, picit később van egy jó ötlet, és mindig kiderül, hogy valaki kitalálta. Hát ezt nem, tudod, milyen nehéz ezzel együtt élni.
Hát tudod, milyen nehéz? Tudod, amit Edisonnak érted, kitalált volna, több száz találmány volt, és mindegyiket kitalálták volna. Persze, 100 évvel ezelőtt könnyű volt dolgokat feltalálni. Találj fel most dolgokat, hát most már mindent feltaláltak, hát most már baromi nehéz. Ugye? Hát Thomas Edison meg nem tudom, neki könnyű volt, nem volt semmi. Úgy én is feltalálok könnyen dolgokat, ha még nincs az, amit fel szeretnék találni, nem? Azt mondtam, de hogy most már minden van, tehát nehéz feltalálni. Mondtam, de a semmiből valamit csinálni, bocsánat, azért az se lehetett könnyű. Az se lehetett, hát nem. Hát, nem. Na, kész vagyunk, Anna, jól van, puszi. Köszi, hello, menj vágni. Vágd be magad, jó a bestomba, tudod. A bejárattól másfél méterre cigarettázni. Ez az applikáció. De csak másfél igen. Igen, Kovács Néva bement a gyerek a trafikba szimfóniát venni. Nem állt meg a kirakat előtt. Ez egy vamzerap. Ez a vamzerap, tudod. Ez a jelent, a szomszédot jelent sem mindenkit. Na, gyerekek, képzeljétek el, hogy Pákó kihívott bennünket valamilyen challenge-re. Én nem tudom, ezt az egészet nem ismerem, de állítólag ő szeretne velünk beszélni, mert hogy van most egy új challenge, amit ő indított el, ő ezt feltöltötte a Facebook oldalára, és ezzel először bennünket talált meg. Hogy, nem mondhatom, hogy hívjuk, mert egyrészt régen beszéltünk vele, ő azért nagyon szórakozható, és nagyon kedveljük. Kérdezzük meg, hogy mi ez, ki találta ki, és milyen challenge, amit ő általunk, vagy velünk együtt akar elindítani. És ő érti egyáltalán ezt az egész sztorit, amit eltalált. Ő volt a szellemi szülője ennek, és miről szól a challenge, mert hogy mi lettünk a kihívottak. Uh-huh. Na most ugye azért jó, mert ha nem csináljuk meg, ez azonnal elakad, és vége az. ez egy gyökereiben, hogy tudjuk az egészet úgy elfolytani, hogy ebből semmi ne legyen, ha nem csináljuk meg. De lehet, hogy ha megszálljuk, megcsináljuk, akkor mi is kihívunk valakit. És akkor az van, hogy te megnézted a kihívást, de nem érted, ugye? Ahogy ő elmondja, hogy mit kell nem csinálni. Nem mond túlságosan sok mindent egyébként. Igen, bemegy valamilyen helyre, és akkor ott táncol. De csak lehalkítva néztem meg. Tehát az a lehet, hogy mindjárt elmondja, vagy az a jó, ha mindjárt elmondja ő. Nem? Hogy mire gondolt. Pontosan. Itt van Páko. Páko, jó reggelt! Hello! Pauli! Pauli, Moni Show! Szia, Páko! Hát 1100 éve nem beszéltünk. Abszolút, ez így van. Nagyon jó. Sziasztok! Tényleg? Moni Show, abszolút, igen. De nekem mindig jobb kedvem lesz tőled. Mi újság, még ágyban, otthon, vagy merre vagy? Nem, éppen már nappaliban vagyok, már várom, hogy a hívjátok. Tehát nem otthon, hanem már a nappaliban. Értem. Már nem ágyban. Hánykor keltél ma reggel? Hát kérem szépen, hát ilyen fél nyolckor. Fél nyolckor? Mm-hmm. Miért igen. Kell ilyen korán kellen? Általában iszottam a korán kérni. Hát van ilyen magyar mondás, aki korán kell, aranyat nyer. Majdnem. Vagy hasonló. Igen. És mi a mai program? A mai program, kérem szépen, mert szeretném megírni titeket egy a liftben táncot. Átküldtem nektek egy videó rólam, ami azzal üzenem nektek, hogy szeretném Balázs Jani Feri egy a lift táncol. És aki nem táncol, az kocsog. Az meghal. Mind meghal. Én úgy akarok élni, ahogy te nálad, mindig jó kedv, vidámság, komolyan mondom, sose vagy rossz kedv, mindig vidám vagy. És most éppen liftbe táncolt. Egy reggel fölébredtél, és azt mondod, hogy elindítok egy kihívást, ami a liftben táncolás, és kihívom olyan nélkül, ez jutott eszedbe, majd bementél, és táncoltál egy rövidet egy liftben, és ezzel útjára indítottad a kihívást? Igen. Az ilyen még nem is nagyon volt. Kitaláltam, hogy bemegyek. Én általában én szoktam a liftben táncolni. Bemegyek egy bármilyen házba, vagy irodába, ahol lift vannak. És ilyenkor táncolok, rázom a fenekemet, rászom a seggem, tudod. Csinálom ilyen kis breakdance, ilyenket szoktam csinálni. És ilyen breakdance. Ezzel kitaláltam, hogy mi lenne, hogy kihívom a Balázsékat, érted? Egy a liftán táncra, érted, tudod? És akkor ti is elhívjátok valaki más, hogy ahogy táncok a liftbe. És akkor ez nem nagyon, ez az jó ötlet. Fontos, hogy egyedül legyenek a liftbe, tömött lift legyen.
Legyetek a liftbe, és társadok a liftbe. Bármilyen szám. Legyen májó is. Májó. Ja, énekelni is kell? Énekelni? Aha. Tényleg? Igen. Májó. Igen. Tehát lehetőleg egy pákódal. Igen, abszolút. Azt akar mindenki tázol Magyarországon. Olyan házban, ahol itt vannak. Hát igen, ahol nincs, ott egy picit nehezebb. Hát igen. Ja, akinek nincs liftje, de el se tudja érni, tehát vidéken, falun lakik, ő mivel tudja pótolni? Itt a vége, hát akkor keresen olyan helyen, hogy menjek olyan városba, ahol itt van. Igen, ahol itt van, azt akkor mindenki táncoljon. Az nem jó, ha beállok a budiba? A budiba? Hát a budiba, ahol van lift, ott is táncoljon. Kicsit ráálltál erre a lift kérdésre. Ez ilyen divat, ez a lift táncoljon. Te most tudod, hogy amit nem csináljuk meg, akkor ez a dolog el is hal? Tehát, hogy... Hát ne. Ne. Ha ti nem csináltok, akkor minden fotok halni. Ilyen de jó, mert az a lemez mindkét éve. Mióta nem beszéltünk, semmi nem változott. Egy kicsit a körítés változott, de hogy egyébként a lényeg volt. Na és mi a helyzet? Megnősültél már? Nem nősültem meg. Volt egy nagyon helyes kis erdélyi asszonykád. Vele mi lett? Igen, vele már nem vagyok már együtt. Nem? Már nem. Apuka közbeszólt? Hogy mi történt? Igen, sajnálom, tessék. Hát azt történt kapként, hogy a lángos szerelem néha elhasszik a lángos. A lángos. Én sok tejfőlen fahagymával. Én inkább palacsinta volna lukázom. Igen. Hát azt hittem, hogy a nagy szerelem, nagy ízé lesz belőle aztán. Hát jó, hát most nem vagyok rosszban egyáltalán, de folytattuk ezt a baráti kapcsolatot. Tehát barátság lett a dologban. Igen. Akkor nem nősülök. Mi letelik egy napot, Pákó? Tehát amikor úgy fölkelsz, és mondjuk nem velünk beszélgetsz, mi mostanában ritkában beszélünk, mit csinálsz? Fölkelsz fél 8-kor? Igen, égetem a kérdésedet, drága Baláskám. Kicsit megbentétével, Igen, én a te univerzumodban akarok élni. Én ott akarok lenni a fejedben minden nap, én veled cserélni akarok, a te életed a legjobb, komolyan mondom. Nincs vidámabb ember nálad, tényleg. Szóval reggel fölkelsz, igen? Igen, fölkelek, ilyenkor szóltam azt, ez fölkelek, megiszom egy finom a láti, a cappuccinomat, aztán elindulok a városba, ahol szoktam csinálni mostanában, amiről nem nagyon beszéltem, nem tudtátok erről se, hogy a Pákó maraton, a fózóskész szoktam csinálni, hogy étemekbe bemegyek, és elkészítettem a legfinomabb étel a vendégeknek. Erről tud az étterem tulajdonosa és a szakács, vagy te csak spontán kiválasztasz a körúton éttermeket, bemész, felveszel egy csákot a fejedre, és elkezdesz főzni. Tehát erről tudnak, akik ott dolgoznak? Hogy bemész egy étteremben? Hát előre meg van. És ebédeket főzöl? Igen, főzök minden ételeket tudok készíteni. De miket főz? Egyet mondj már. Csinálsz egy lemonjót, igen, és utána? Utána megcsinálom a parázs, ez olyan, mint a stick mint. Van ilyen stick meat, olyan, mint a stick meat, angolul. Stick mix? Igen, a stick meat. Értjük. Hogy micsoda?
Igen, igen, ez ilyen hús, a hús, ami rá kell tenni egy a lemonjóra. Lemonjóra. Tehát ezt így mixet rárakod. Ezt rárakod a lemonjóra. Egy jó stick mix. Már a vendégek érdekesen nézni, furán nézni. Igen. Igen, rárakom a lemonjóra, és be a sütőbe. Hát, és kész. Ez nagyon finom hangzik. Pákol, komolyan mondom, megkívántam. Egy jó stick mix. Lemonjó, hát komolyan mondom. A legjobb. Nem is akarnék már tenni. Nem biztos, hogy jövőnék neki, hogyha... Ezt a fózmik nektek. Egy tikmixes lámondzsót. Jó, az jó. A tikmix, meg a lámondzsó. Ezt mit csinálsz délután? A délután. Magyarázkodik a nébiknek, amikor megtalálják hát a konyhába. Lámondzsó, tikmix, mi problém? Mivel telik a napod második fele? A második, a van ilyen, tudjátok, hogy én nagyon énekes vagyok. Igen? És most nagyon-nagyon járok az stúdióba, szeretnénk, aki kettel egy új dal, mindenféleképpen szeretnénk egy jó nagy feldolgozása annak a nézését még ajánlását. Száz aranyét nem adnál, száz aranyét nem adnál. Nem száz, száz aranyét. Nem száz. Nagyon jó. Ez szeretne egy feldolgozáson. Hát jobb később, mint soha. Igen, még később is soha, ez kicsi másképpen, és ezen dolgozok. Tehát szorgosak a hétköznapok. Na, hát a fene vigyel, igen, hát azért egy szorgos hétköznapok. Szerintem meg a csütörtököt majd máskor megbeszéljék. És tudjátok, mi sárfog? Inkább everybody dance now. Dende-dende. Oh, dende-dende. Everybody dance now. In the lift. Hoppá. In the lift. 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 Nagyon jó. Még everybody. Everybody. Everybody dance now. Moska. Cica. Kucsák. Macska. Nagyon jó. Igen, rájöttem egyébként, hogy nem a Pákonnak kell megtanulni a magyarul, nekünk kell megtanulnunk Pákonnak. Ma is tanultunk három kifejezést. Lemon Joe, Stick Mix és Lift. Nekem folyik a nyálam. Én komolyan megkeresem ezt az éttermet. Stick Mix-es Lemon Joe-ra benevezek. Én jól látsütve, kérem. Hát komolyan, én mindig mondom, Páko, hogy én picit úgy szeretnék élni, hogy te neked a legjobb. Mindannyiunk közül neked a legjobb. Komolyan. Hát ennyi vidámság, és semmi gondterheltség, depresszió, negatív gondolatok. Itt csak a vidámság van 0-24-ben, nem? Tényleg? Komolyan mondom. Így van, ezt köszönöm, drága Baláskám. Vigyázz magadra, Páko. Jó? Bauni! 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 Everybody dance now! Den, den, den! Come on! Den, den, den! Itt vagytok még? Itt vagyunk, persze! Baláskám, itt vagy! Baláskám! édes Baláskám. Neked a legjobb. Szia, Pákó, ciao. Sziasztok, Bauni. Ja, Isten, komolyan, annyira bűnöm. Azt tegyük, hogy olyan jó sávok ezek, ahol mondom, esküszöm, Upside down. Yeah, what's up, man? Yeah. Upside down. Told még egyszer, ez nagyon jó volt. Mi volt ez az upside down? Mit toltál? Upside down. Upside down, vagy upside funky. Yeah. Szia, Pákó. Ciao. Upside funky. Yeah. Come on. Everybody dance now. In the lift. Opa. Majd a liftet nézd meg angolul, mert az... In the lift. Come on. Put your hands up and everybody dance now. This is Friday night. Nem, mi kell egy jobb. Yeah, what's up, man? Suck, man. In the motherfucking house. Na jó. Igen. Na most kezdünk át, mindenki. Everybody dance now. Szia, Pákó. Ciao, Tedd le. Bauni.
Itt vagytok mi? Tedlek, nyomd meg a gombot. Jó, jó, most nyomom, drágok Baláskám. Nyom, ja, ez a piros? Nyom, ez a piros gombot. Ja, ja, ja. Áhó. Áhó, hoha, ott vagytok még? Nem normális. Hogy röhögök már? Hogy röhögök neked a legjobb, Pákol, tényleg komolyan mondom, neked a legjobb. Föl kell, hogy hívjunk, három hetente föl kell, hogy hívjunk, komolyan. Na vigyázz magadra, ciao. Hello, hello. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Istenem. Kutya. Te a flávő. Ott egy kutya meg egy pali. Mit csinál? Most adtak hangot a rádióra. Á, gyerekek, menjünk el hírezni. 3-4-9, ez pontosan 7 perc múlva. Ez itt a Morning Show, Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. Jó reggel! Hát ha ettől nem ébred fel valaki, akkor nem tudunk. Yes. Ennél többet nem tudunk. Nem tudunk tenni senkiért. Tényleg, mint egy jó kis rock muzsikát is leadunk így korán reggel, 8 perccel 9 óra előtt. Nagyon kis gáz. Mi van most? Összeálltak már? Nem tudom. Szétmentek, összeálltak. Ezt akartuk tőled kérdezni, mert te vagy legjobban közülünk rájuk, Gyógyóba, teljes joggal egyébként, de én is elmegyek rá, hogyha jövőre ezt mondjuk egy koncert. Hát a baromcsokat kérnek, és nagyon drágák. Úgyhogy igen, a Dunavarsányi Gőzgombos Fesztivál, és a bátaszékiek még ne reménykedjenek. Majos Tölgy Fesztivál. Most ugye egy tévéfelvételre hívták őket, ahol bejelentették volna, hogy összeállnak. Aztán Axel egy nappal a tévéfelvétel előtt lemondta, ez valamelyik late night műsorvezetőhöz ment volna. Nem tudom, a Conan O'Brienhez, vagy a Jimmy Kimmelhez, nem tudom. Lemondta az Axel, ugye, hogy ő mégse. Tehát a bejelentés az oké, ők együtt vannak, csak oda nem volt kedve elmenni. Nem volt kedve elmenni, gondolta Slash, hogy ugyanott folytatódik minden, ahol abba hagytuk, hogy most Slash egyedül elment és bejelentett, hogy összeállnak-e vagy nem, de jövőre lesz Amerikában egy nagy fesztivál, ahol állítólag már megvan a line-upjuk, hogy mit nyomnak, meg hogy nyomnak, meg már változott a logó, meg visszakerült a honlapon egy csomó régi dolog, ami nem volt, ami mert ugye a jogviták voltak Slash és Axel között, úgyhogy hát én remélem, hogy egyszer még így elindulnak, mert most végig turnézek Amerikát, oké. De azzal nem vagyunk kisegítve, csak az ember nem utazik ki mondjuk valahova megnézni őket. Reméljük, hogy Európában is eljönnek. Mexico City-t látom, Vegas-t. Milyen dátumokkal? Ez csak az áprilisokat rakják föl. Április? Csak igen, csak elképzelhető, hogy a régi logó van, az Apetány, tehát a régi nagy Guns logó, amit tudjuk egyikük se használt, azon vitatkoztak, akkor az már lehet, hogy az új felállásban van. Vagy hát a régi felállásban, Slash-el, ugye a Duff-al, még lehet, hogy az Easy is visszamegy, ezt nem tudom. Úgyhogy kíváncsi vagyok. Jó lenne. Jó lenne. Nagyon jó lenne. Nagyon jó lenne. Megmutatjuk, mi a beugró, aztán jövünk az utolsó egy órával, amikor is ugye mi Patrikunk választ, és hát összekötjük valamelyik leányzóval. Még meghallgatjuk Miss Pénteket, ugye? Érkezik majd még egy ismeretlen hölgy a pénteki kiválasztottunk, és utána Patrik eldönti, hogy kivel szeretné elmenni hétvégére, egy romantikus valentinnapi háromnapos hétvégére. Megbeszélik a részleteket, mi egy kicsit vizuálisan, audiovizuálisan, de inkább hát fülön keresztül ugye kukkolunk, és utána elengedjük őket hétvégézni, majd hétfő hívjuk őket, hogy mi történt. Ha, úgyhogy előttünk már itt van Miss Hétfő, Miss Kedd, Miss Szerda, Miss Csütörtök, és hát meghallgatjuk Miss Pénteket is. Aztán pedig Patrik elmondja, hogy kivel menne hétvégézni. Nagyon sok olyan férfi hallgatónk van, akiknek tetszettek a lányok. Bizonyám. Miss Hétfőtől Péntekig, Miss Péntekig, de, illetve Miss Pénteket még egyelőre nem ismerjük, de valószínűleg is tetszeni fog. Egyébként már igen, már talán már látod. Ha már nem kell neki péntek, majd átveszem. Erre nem vagyunk feljogosítva, tehát nem adhatjuk ki senkinek az elérhetőségét, telefonszámát, e-mail címét, csak azért, mert nektek adott esetben szimpatikus volt, ezért bocsánatot kérünk, de nem kerítők vagyunk, meg nem akarunk így igazából összehozni senkit. Nem, senkivel, azokat nem adjuk ki, persze. Csak a mi Patrikunkat egy leányzóval. De sajnos nem tudjuk odaadni az. Nem, leányzóval. Azokat nem lehet kiadni. Igen. Megmutatjuk meg a beugrót. Meg a stáb között. Az meg a másik. Megmutatjuk a beugrót, jó? Figyelj mindenki. Ez a beugró a hármas ugráshoz. Aha. Na hát ez szerintem tudható belőle. Főleg, hogy volt már négyszer. Ja. Igen. Akkor azért örültem ennyire. Azért, hogy én ezt ismerem. Azért volt az ennyire ismerős, igen. Írjátok meg, hogy mit
hallottunk. Jó, drága hallgatók, mi szólt? Kettő darab előadó, kettő darab dalcím, bármi jó nekünk. És akkor, ahogy mondtuk, hívjuk Patrikot először, aztán hívjuk Miss Pénteket. Megnézem, hogy A betűvel kezdődik a neve. Nem. Nem A betűs. Három A betűsünk is van? Három A betűsünk három is van, így van. Adri, Anita és Anett, így van, de most nem A betűvel kezdődik, Miss Péntek. Úgyhogy velük jövünk, jó? 9 óra után, ha van friss közlekedési híretek, küldjétek, gyorsan érkezett egy győri bevezetőn az egyes úton, Abda felől van egy trafink, úgyhogy ott vigyázzon mindenki. Köszönjük szépen, 4 perc, a 9 óra jövünk Patrikkal és Miss Péntekkel a hírek után. És most folytatódik a show, amelyre az ország ébred. A mikrofon mögött az éter nagy ágyúi, Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. Ez itt a Morning Show. Morning Show. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. Itt a Klassz FM-en. A műsor a Berokka pezsgő tablettától pörög. A Morning Show támogatója a Berokka. 9 óra után vagyunk pontosan 10 perccel. Jó reggelt kívánunk mindenkinek, eljött a döntés napja. A döntés! A döntés napja, már amikor lehet, ma este döntés. Igen, így is. Hát, jó, igen, a döntést én úgy értettem, hogy igen, hogy eldönti Patrik, ugye, hogy hát milyen áthalás ez a szó. Igen, hogy eldönti Patrik, hogy melyik lányt viszi magával egy Valentin napi hétvégére, amihez ugye mindent mi adunk. A szállodát, az éjszakai Valentin napi páros fürdőzés gyertyafénnyel, a meghitt külön teremben megrendezett Valentin napi vacsorát, az autót, az ékszert, és tényleg 3 napot egy gyönyörű hévízi luxus szállodában, ahol minden arról szól, hogy a fiatalok jól érezzék magukat, kényeztetik magukat, egymást, és a vakrandiból egy igazi húsvérrandi legyen, de ehhez még Patriknak meg kell hallgatnia ugye Miss Pénteket, és aztán közölnie kell, hogy kit hívjunk föl. Ugye felhívjuk az illetőt, újra összekötjük őket, megbeszélik még a részleteket, ki mit hoz, ki mit tegyen be, hol találkoznak, mindezt, ami fülünk hallatára, majd elengedjük őket, és nekiindulnak a hévízi hétvégén. És nagyon várjuk a hétfői beszámolót, gyerekek. És várjuk a hétfői beszámolót, így van, én remélem, hogy nem járunk úgy, mint tavaly, hogy párjaink összebeszélnek, és akkor megbeszélik, hogy adjanak elő egy hivatalos magyarázatot, mert ugye tavaly azért eljutott hozzánk, hogy nem teljesen az volt, mint amit hallottunk. Úgyhogy reméljük, itt fontos az őszinteség, így van, hogy működött a dolog, nem működött, nagyon jó volt, lesz folytatás, nem lesz folytatás. Most nem csak nyilván arról szól ez a dolog, hogy volt szex, nem volt, hanem egyáltalán hogy indult, jó volt-e, azt kapták, amit vártak, úgy sikerült-e mindenki részéről a dolog, és lehet-e folytatás, vagy nem. Ugye hát ezek a legfontosabb kérdések. Na, de megnézzük előtte, hogy ki még Miss Péntek, mert hogy van még valaki, akivel nem beszéltünk. Nem beszéltünk, ugye, a Miss Péntekkel, hiszen őt még ma hívjuk. De hát előtte Patrikkal természetesen, ahogy szoktunk. Illetve amíg jön Patrik, gyorsan egy közlekedés, Vajda Péter utcában van egy trafi, ezt Melinda küldte, Révész utca jól járható, ezt Albert küldte nekünk, és Bihar kereszes határában egy autó mély árokban az autó mentése nem kezdődött még meg, ezt a szerelő küldte nekünk. Köszönjük az infókat. Nagyon sokféle csajunk volt a héten. Nagyon-nagyon többféle. És nagyon kíváncsi vagyok, hogy most a pénteki. Mit péntek is lesz? Lehet azt mondani, hogy lenne két egyforma. Tehát, hogy szerintem még nyomokban sem hasonlítanak egymásra. Úgyhogy fel van adva a lecke Patriknak. Bizonyám, kíváncsi vagyok, hogy kit válasz. Ugye mi leírtuk papírra, mindenkinek volt egy tipje, úgyhogy ezt majd behozzuk, aztán megnézzük, hogy kinek lett igaza. Na, itt van Patrik. Itt van Patrik. Hello Patrik, jó reggelt! Jó reggelt, sziasztok! Jó reggelt! A megszokott férfiak, amit így, már szinte várunk a csajoknak, már hiányzol, már írják, hogy jöjjön Patrik. Na, hát közeledik a nagy nap, illetve meg is érkeztünk ide, mit szólsz? Nagyon vártam, bevallom őszintén. Egész héten izgultam, rengeteg tanácsot kaptam, nagyon sok SMS érkezett, mindenféle egyéb csatornákon is kaptam tanácsokat, hogy kit válasszak, kit ne válasszak. Ki érzi úgy, hogy egy hullámhosszon vagyunk, nincs meg a kémia, megvan a kémia, úgyhogy mindenki bent van még a pakliban, úgyhogy Miss Pénteket várom igazság. Miss Péntekről, hogy... így vált, róla még nem tudunk, semmit. Hajat vágattál, gyantáztattál. Ez az. Manikűr, pedikűr, minden megvolt. Minden megvolt, még az ördög szekerezést is gyakorlom. Na, az egy haladó. Az már egy haladó figura. Az egy haladó figura. Igen, úgy mentek le majd a vacsorához, nagyon fognak szeretni benneteket. Fogd meg a lábam. Nem mögött, de te lábadat csak legurultak. Lépcső lefelé lementek ördögszekébe. Jó van, készültek kérdésekkel? Egy kicsit konkrétabb kérdések, egy kicsit pajzánabb kérdések. Nagyon visszafogott voltál a héten.
Nem készültem igazság szerint megint. Meglátjuk, hogy milyen lesz mit péntek. Jó. Hát a hangja alapján már sok mindent vizionál az ember, nem? Így van. Hát az igazság, hogy én is azt gondolom, hogy nyilván itt más benyomás nem éri az ember, csak a hang, illetve hát maga a stílus. Jó. Hogy... beszélgetünk akkor egy kicsit vele, szokásos forgatókönyv alapján zajlik majd a dolog, aztán összekötünk meneteket, utána elköszönünk tőle, beszélünk újra veled, te elmondod, hogy akkor kivel mennél, vagy visszahívjuk mész pénteket, vagy valakit az öt csaj közül, akit te megnevezel. Jó, hogy kivel is szeretnél elmenni, őt újra fölhívjuk, összekötünk meneteket, beszélgettek, és akkor itt lesz a vége a dolognak, oké? Rendben. Na, akkor nézzük, hogy ki Miss Péntek. Patrik, beszélünk még, köszi, maradj vonalban. Ciao. Hello. Itt van velünk Dorina. Hello, Dorina, jó reggelt. Hello, fiú, sziasztok. Szia. Egy vidám női hang. Ezt nagyon kedveljük. Hát igen, az hello. Is vagyok egyébként. Hello. Igen, hello, Dori. De milyen jó hangod, azt hallgatom. Hogy ugye nekünk most nincs más, csak az, amit a fülünk kell hallunk, és az alapján nagyon kellemes a hangod. Na, Dorina, hát, mesélj magadról egy kicsit. Hány éves vagy, hol laksz, mit csinálsz? Hát az ilyen uncsi részletek olyanok, hogy 27 éves vagyok, most már inkább 28. Budapesten lakom, egyedül gyakorlatilag most, és pont egy olyan életszakaszban vagyok, hogy úgy éreztem, hogy ki kéne próbálni egy ilyen vakrandit, mert hogy még nem volt rá lehetőségem, vagy nem itt rá a lélek, nem tudom. Aha, tehát, hogy nem volt elég bátorságod egy ilyenhez? De bátorságom volt, csak mindig vagy párkapcsolatban voltam, vagy éppen nem jött szembe ilyen lehetőség, de most erre nagyon felkaptam a fejem, megmondom őszintén. Igen? De magára a játékra, vagy amikor meghallottad Patrikot, akkor döntöttél úgy, hogy na ez a pali kellhet nekem? Nem, hát magára a játékra egyébként, tehát én nem tudtam, hogy Patrik milyen, amikor jelentettem, de az első megszólalása után már éreztem, hogy nekem ő baromi szinti. Uh-huh. És utána jelentkeztél? Tehát még ezen a héten akkor már, hogy hallottad Patrikot? Nem, még előtte. Még előtte, ha, még amikor fogalmam nem volt semmiről és senkiről. Mivel foglalkozol? Mit csinálsz? Médiában dolgozom. Tényleg? Ismerhetünk? Vagy találkoztunk már? Nem, hát egy-két találkoztunk, de akkor még nem dolgoztam ott, ahol most, de nem hiszem, hogy így ismerhettek, és annyira nem is szeretnék erről sokat elárulni, lényeg, hogy nagyon szeretem a munkámat. Jó, persze nem kell, de hogy akkor médiázol. Uh-huh. Igen. Jó. Most léptél ki, vagy mostanában egy hosszabb kapcsolatból? Nem olyan régen, igen, mondjuk így. Meddig tartott? Hát egy fél év. Ja, az a hosszabb év. Ez jó, nem volt olyan hosszú, de... Az nem. Azért az és nem ha most nem régen lépték ki, akkor elég hamar túl is tetted magad rajta, hogyha már benne vagy a patrikos kalandban, ugye? Hát az igazság, hogy eléggé megszenvedtem, de az utóbbi néhány hétben meg már úgy éreztem, hogy tök jól vagyok. Tehát ilyen gyors regenerálódáson mentem keresztül. És itt lehet az újabb gyógyír a sebekre, ugye? Pontosan. Nagyon jól látom. Oké, Dorina, fontos kérdés, hogy nézel ki? Milyen magas vagy? Milyen színű a hajad? Hány kiló vagy? Hát 177 centi vagyok, hogyha nincsen rajtam cipő, úgyhogy elég magasnak számítok. A kilókat nem mérem, de 52-nél remélem nem vagyok több. Tehát egy vékony karcsú, vékony fiatalos, vékony filigrán nő. Az jó. Igen, meg elég sokat is sportolok, úgyhogy ezért teszek a dologért. Mit sportolsz? Gyúrok. Ne csináld, tényleg? De. Aha. Hát ilyen klasszikus konditermi. De ilyen crossfit jelleggel, vagy rendes súlyokkal? Igen, erősítő edzés, mondjuk így. Erősítő edzés. Aha. De nincs egy ilyen kocka állaid. Egyébként dehogy is. Azért a nőiességemet érzem. Fia, Patrik, a fogasnak használd a csukjaizmom. Várjál, leharapom a sörös üveget. Te is lovagolsz, tényleg? Igen, én is, már hát elég régóta. Kutyafejt, és sose vered be a fejed az élőszekrényben? Nem. De minden csaj lovagol, gyerekek. Igen, minden csaj lovagol, komolyan mondom. Hát milyen jó, hogy minden csaj lovagol. Ez hasznos, igen. Igen, és a lovaglások melyik? Tereplovaglás? Vagy milyen hát típusú? Hát azt hiszem, a szüleim ezzel foglalkoznak egyébként, úgyhogy ilyen szempontból adott a helyzet. És akkor ez a gyerekkorom óta csinálom, de most rákaptam egyébként az ügetőre is, úgyhogy most éppen hajtani tanulok nagy erőkkel. Úgyhogy ez tökéleti dolog szerintem. És nagyon szeretem. Egy sportos csaj. Mit gondolsz Patrikról? Mi a véleményed róla? Hogy ismerted meg?
Hát én egy nagyon jó dumájú pasinak ismertem. Maga biztos nagyon jó a humora szerintem, ami így egyelőre lejött, és a hangja is nagyon kellemes, ami szintén nem elhanyagolható szempont. Úgyhogy nekem abszolút pozitív a benyomásom róla. Tehát szimpatikus. Aha, persze, teljesen. Jó, mert te inkább kalandot keresel, vagy nyitott vagy egy kapcsolatra is? Vagy most te is úgy néz be, hogy ez kaland? Hát nincsenek igazából olyan nagy elvárás, én úgy megyek bele így most, hogy érezzük tök jól magunkat, és a többi úgy is kialakul. Tehát most a legrosszabb esetben eltöltünk ott 2-3 tök jó napot, hazajövünk, és akkor éljük tovább az életünket, de az is lehet, hogy valami egészen komoly lesz belőle. Uh-huh. Őszintén elmondanád hétfőn, hogy mi történt? Tehát te is vállalod, ugye? Persze, hogy tehát hogy nem. Jó. Jó, az jó, persze. Jó van, a hétfőn majd újra telefonálunk. Oké, Dorina, akarsz még valamit mondani, amire esetleg nem kérdeztem rá, vagy fontos lehet? Nem, úgy semmi nem jut eszembe hirtelen. Jó, majd Patrik úgy is jön egy-két kérdéssel, vaddolgokkal ő mindig készül. Vadkalandokban vettél részt, meg hasonló kis pajzán kérdések. Én is készültem. Te is készültél? Persze. Na, én ezt bírom, amikor csajok felmérik a pasit és kérdeznek. Oké, akkor jöhet Patrik? Jöhet, hát igen. Jöhet. Oké, itt van Patrik újra. Hello, Patrik! Sziasztok, jó reggelt! Jó reggelt, hello, ciao. Na, akkor összeengedünk benneteket, beszélgessetek picit. Oké. Szia, Dorina! Na, hello, jó reggelt! Jó reggelt! Azt akartam megkérdezni, hogy volt már egy éjszakás kalandod is, vagy csak hosszú kapcsolatok? Egy éjszakás nem volt, olyan kalandom volt, hogy több éjszakás, de nem lett belőle hosszú kapcsolat. Hát igen, ilyen előfordult, nem tudom, hogy ennek mi a konkrét és pontos megnevezése, de ilyen már volt, igen. Azt hiszem, hogy wellness hétvége a konkrét megnevezése. Tényleg? Na hát köszönöm. Köszönöm, hogy kisegítettél a definícióval. Na, kíváncsi vagyok arra, hogy mivel készültél, illetve, hogy szeretném egy picit meggyőzni, hogy miért téged válaszolak. Hát figyelj, akkor kezdem a meggyőzéssel. Abban majd biztos vagyok, hogy bármi is lesz köztünk később, ez a 3 nap vagy 2 éjszaka, ez nagyon jól fog telni, mert eléggé laza csajnak tartom magam. Emellett pedig mindenről lehet velem beszélgetni, tehát nem szokták rám azt mondani, hogy uncsi. Úgyhogy szerintem tudja, hogy jól el leszünk. És nem tudom még, mivel tudnálak meggyőzni. Mint a gyertyállásban le tud kapcsolni egy villanyt, akkor azt mondom, hogy figyelj, még nem próbáltam. Spárgázás megy, azt hiszem, hogy könnyen meggyőzhető vagyok. Figyelj, a spárgázás az régen ment. Most nem tudom, de majd kipróbálhatjuk, és lehet, hogy segítesz, akkor újra sikerülni fog. Jó, van-e valami kérdésed? Hát igen, engem most így felvetető kérdésként mondjuk az érdekelne, hogy mennyire tartod magad kezdeményező pasinak. Ezt most azért is kérdezem, mert én azt vettem észre, hogy az utóbbi időben kicsit elkényelmesedtetek, hogyha a csajozásról vagy a flörtről van szó, és hogy te mondjuk mennyire vagy ilyen szempontból bevállalós vagy férfias. Igazság szerint attól függ, mennyire vagyok motivált. Tehát ha egy olyan lányjal akadok össze, aki tényleg azt érzem, hogy lehetőség van benne, akár hosszú távon, akár pedig hát nyilván most gondolhatok egy éjszakás kalandra is, akkor abszolút tudok kezdeményező lenni, és hát nyilvánvalóan függ az elfogyasztott szívapálinka mennyiségétől is. Egyébként mi a kedvenc italót, ha már no, azt hiszem, hogy a szívapálinkát mondhatom. Na, okay. Van még kérdés? Akad Dorina? Van egy, ez egy kicsit pikánsabb, de megkérdezem, hogy felmerült bennem, hogy Patrik, hogy van-e esetleg olyan extrémnek mondható helyszín, ahol még soha nem volt részed erotikus kalandban, viszont mindenképpen bakancslistás. Kettőt és könnyebbet. Az az igazság, hogy tényleg azt gondolom, hogy spontán vagyok, tehát nincsenek ilyen előre elképzelt helyek, ahol még nem próbáltam, és szívesen kipróbálnám, ez nyilván már a koromból is adódik, hogy ezen a 20-as éveimben túl voltam, hogy az ilyen extrémebb kocsiban
nem tudom, egy házi buliban, egy próbafülkében, tehát ezeken már túl vagyok. Tehát nem tudok egy konkrét ilyen helyszín mondani, de nyilván nincsenek helyszínek. Tehát az ágy az én véleményem szerint az alvásra van, úgyhogy igazából bármilyen más helyszín is. Egy ilyen röke légyódra azt hiszem, hogy elfogadhatónak tűnik. Neked okay. Ezek szerint akkor van valami ilyen extrém vágyad, vagy olyan kívánságod, még, ami... Még van egy olyan, ami nagyon érdekel, és még nem történt meg, ez a víz. Tehát itt gondoltunk, nem tudom, tengerre, vagy jacuzzira, vagy éppen egy kellemes hőmérsékletű medencére, de ez még úgy szerepel a listámon. Esetleg a hévízítóra? Fiatalok, óvatosan, meg ne fázzatok. Jól van, oké. Megtudtunk minden, Dorina, megkérdeztél minden Patriktól? Igen, úgy értem, hogy igen. Na, rátok fog állni az úszómester. Jöjjenek, figyelünk át, Patrik! Hallottuk a Balázsékat, tudjuk ám mi vagytok itt a kovatosan. Ez ő, a klóros megrött készí, valami ott készí. Oké, Dorina, jól van, akkor mindent megkérdeztél Patriktól. Igen, igen, azt hiszem. Szeretnéd, hogy téged válasszom? Örülne hát, neki? Hogy ne szeretnél, persze. Jól van. Hát ki ne szeretnél, gondolom, a csajok közül. Jó, ezt még megértem. Jól van. Oké, Dorina, na meglátjuk, hogy kit választ, akkor hallgass minket, mert lehet, hogy mindjárt újra hívunk. Okay. Jó? Jól van, rendítse. Oké, okay, ciao. Köszönöm szépen, sziasztok. Puszi, hello. Hello. Fogadjunk, Patrik, ő bejön neked kicsit. Bejön. Tudom. Én már nekem pontos képen van rólad, hogy te körülbelül milyen pali lehetsz egyébként, és hogy mi az a típus, ami neked tetszik, és mi az a típus, ami neked nem tetszik. De senkire nem akarlak rábeszélni. Oké, na. Gyorsan akkor véleményezzük Dorinát is, ahogy a többi leányzót is. Mit gondolsz elsőre? Nagyon szimpatikus, borzasztóan csinosnak gondolom, magas, vékony, nagyon dekoratív lánynak gondolom, hogyha a médiában dolgozik. Nyilván nem is véletlenül nem árult el erről a dologról többet, tehát azt gondolom, hogy mindenképpen egy ilyen feltűnően csinos vagány lányról van szó, aki kellően extrovertált is, tehát ilyen nyitott személyiség és közvetlen, és tényleg úgy gondolom, hogy egy ilyen klassz hétvége lenne belőle, ami akár egy kalanddal, akár egy hosszabb kapcsolattal is. Hát én nem a tippem egy gyerekek, nem amit írtam. Nekem volt egy tippem, de még nem. Okay. Jól van, Patrik. Kell egy kis idő, amíg eldöntöd, egy-két perc gondolkozol, vagy lejátszuk le a hármasugrást, és utána hívjunk vissza, abba is benne vagyok. Kapsz egy percet, kettőt, hogy átgondold, mert nekünk ma már tudnunk kell a döntést. Jó ez így? Jó, okay, rendben. Oké, a csajok várják, hogy hívjuk őket, mindenki elérhető, mindenki ott ül a telefon előtt, tehát ugye volt egy drink hétfőn, csicsergős hangú, volt keddünk, ugye Anita, volt szerda Timi, aki ugye egy kicsit rámenősebb volt, csütörtök Anett, és péntek Dorina. Így jön ki akkor az öt leányzó. Adunk egy percet, lejátszuk a hármasugrást, és akkor reklám után azonnal visszahívunk, jó? Rendben, köszönöm szépen. Mindjárt hívunk, oké, Patrik, köszi, ciao. Ciao. Hello. Az így jó, gondolj át, jó, nem? Jó, kell egy kis idő. Itt működött a kémia. Igen. Több lánynál igen. Is működött, de itt is azt éreztem, hogy úgy valami van. Nem? Hát vagy lehet. Vagy valami lehet. Valami, így van, de igen, valami de, lehet, így van. De nem úgy, például nem úgy mentek egymás felé, mint a hét összes többi lányával. Igen. Ugye egy picit olyan gördülékenyebb volt a dolog. Meg volt benne a rámenőség is, de nem a bedarálós típus volt. Igen, ő nem, abszolút nem. Na, játszunk egyet, és akkor utána hívjuk újra Patrikot. Hármas ugrás a Morning Show-ban. Felkészültél? Akkor fuss neki! Halló, jó reggel! Jó reggelt, sziasztok! Hello, Zoli! Hello. Szia! Zoli, hallgattál minket? Igen. Kit választ Patrik, szerinted? Hát nem tudom, nekem a mai lány is nagyon szimpatikus. Igen? Igen, Dorina. Szerda is nagyon bejön. A szerdai, aha, az ominózus szerdai, akitől lehet, hogy Patrik egy kicsit megijedt. Ő egy temperamentumosabb. Irányzó volt, igen, benne volt lendület. Igen. Timi volt, elkapta Patrikot rendesen. Milyenek a kérdések, Janim? Közepes. Gondoltad hétvége van? Semmi extra, nem, hát ezt el kell vinni most már. Jól van, mehetünk? Igen. Így szól az első kérdés. Hogy nevezik azt a katolikus egyházi intézményt, amely felkutatta és elítélte az eretnekeket a középkorban? De szép kérdés.
Hát, ja. Nem, olyan bonyolult, ez bonyolult a hangzik. Igen, bonyolult a hangzik, tehát mi volt ez, ami, ahol ugye... Baszorkány, baszorkány, égessük be! Azaz! Tudom, nem az. Nyugi! Jöhet a második kérdés? Igen. Így szól, melyik az ország leghosszabb folyója, vagy melyik ország leghosszabb folyója az Ob? Oroszország. Így van, pontosan. Nem ezt az effektet kerestük. Így van, Mari belé nyomott. Oroszország, így van, Ob folyó. Oké, menjünk tovább? Igen. Na nézzük, hogy szól a harmadik kérdés Morning Show-s óráért. Melyik sportágban küzdenek a Stanley kupáért? Húha. Stanley kupa. Netet használsz? Hát, nem. Nem. Oroszországban is nagyon népszerű, de a Stanley kupa nem náluk van, hanem az államokban. Hanem. Mondja valamit. Egy korong. Úgy van. Igen. Na. Jó van. Na. Komoly. Jégkorong, így van. A Stanley kupa jégkorong, így van. Jégkorong. Az NHL-ben. Soha nem hallottam róla. Nem? Ahhoz képest egészen jó. Mm-hmm. Most már beégett. Jó. Abba gondoltam, hogy Oroszországban, meg Amerikában is mondom, hát ha a jégkorongra, akkor bejött. Na igen, küldjük az ajándékcsomagot, megvan a Morningshow-s ajándékcsomag. Nagyon szépen köszönöm. Amit tudunk, dedikálunk is, jó? Nagyon szépen köszönöm. Köszi a játékot, ciao. Hello. Ez volt a hármas ugrás a Morning Show-ban. Készülj a következő megmérettetésre. 9:30 van, pontosan valaki azt írja, hogy ez a lány nagyon hasonlít a Music FM-es Dorinára. Oh. Nem tudom ki, de azt szeretném, ha ő az milyen vicces lenne. Most ahogy hallom, van baj bőven. Még a másik műsorvezetők is bejelentkezne hozzánk a játékra. Az egyik elmegy tévézni, úgyhogy nem szól, a másik bejelentkezik a játékunkra. Mi történik, kérem szépen, a Music FM-ben? De nem ő szerintem. Nem ő. Nem. 9:30 múlt pontosan egy perccel. Jövünk egy pici reklám után, jó? Jó. Egyből Patrikkal és a döntéssel, valamint azzal a lányal, akit kiválasztott. Úgyhogy néhány perc, és itt vagyunk. 9:50 múlt, pontosan 6 perccel, hello mindenkinek. Hát gyerekek, jönnek a találgatások. Dorina befutott, teljesen egyértelmű, higgyetek el, orrom van ehhez. Nyugodjatok meg. A perce. Mi csütörtököt viszi a hétvégére. Gyerekek, itt ülök a rádió előtt, izgatottan várom, bár csak engem minden, de erre sajnos nincs lehetőség, ennek ellenére kíváncsi vagyok, hogy kit visz. Írta nekünk Anita, egyre jobban szerelmes vagyok Patrik hangjában. Nem lehet még jelentkezni a játékra, kérdezi valaki, igen. Dorina, nekem kell. Nekem kell, Dorina. Aha. Valaki csak ennyit írta. Igen. Akkor lettél volna ilyen nagy, amikor jelentkezni kellett volna, ugye? Igen, bizonyám. Akkor kellett volna nagy számnak vidd lenni. Vidd mi szerdát, ne hibázz, Geri küldte nekünk. A szerdai démont vidd, Patrik, legyen eszed. Patrik helyében mindegyiket vinném, a maradékot önköltséget. De jó vagy. Azt mondja, hogy basszus, Patrik, Balázsék elküldenek egy ilyen hétvégére mázlista. Vidd a szerdai nagyhalat, és pucold meg. Írja valaki, gyerekek, ez a romantikáról szól, nem szabad félreérteni. Itt nem arról van szó, hogy csak úgy kiárusítjuk ezeket a nőket, akik egyébként önként jelentkeztek erre a játékra. Ez a romantikáról és a hétvégéről. Itt mindig, ez no sex. A no sex, ez a szerelemről. Természetesen. Arról nem beszélve, hogy a Miss Szerda tímé valószínűleg ő pucolná meg Patrikot is. Az biztos, igen. Patrik, ne legyél puding, válasz Miss Szerdát, és pörzsölj oda rendesen. Sok sikert. Patrik, válasz a szabadságot. Aj, asszony, olyan gyerekek, olyanok a kérdések, mint két tinédzser. Igen, hát ez nehéz egyébként elsőre. Igen. Az ember mit kérdez? Zen, ugye? Miss Pénteket én egészen biztos, hogy elvinném, ha Patrik nem viszi, de a lányok nem eladóak, nem viszük, nem adunk ki telefonszámot, ez a dolog nem erről szól. Azt mondja, Dorina, a Pili Barna mit szól? Ezt kérdezi valaki. Ajjajaj. Jani, te kit választanál az ötben? Ó, mondd, te kit választanál? Valakinek sötétséget. Na, Jani? Most már? Most. Ja, nem. Hát meginoktam. Akkor... Meginoktál? Meginoktam. Igen. Hogy nem a papír, amit leírtunk, hanem kit vinne. Te lennél, uh-huh. Patrik. Ha most te vagy lennék? Most Patrik. Én jó, mindenki mondhat egyet, hogy te most Patrik vagy, nem amit leírtál, hogy szerinted hogy dönt Patrik, hanem hogy te kit vinnél, ha Patrik lennél, tessék. Most már nehéz helyzetben vagyok. De mondjad! Mert Dorináig azt mondtam volna, hogy Timi. Igen? Igen, mert azt érzem, hogy ő az igazi kihívás. Uh-huh. Tehát, hogy neki megfelelni, az szerintem egy igazi férfias feladat. És te viszont szereted a kihívásokat. Dorina személyisége, nyitottsága, meg az, hogy laza, és lazán is áll ez az egészhez, az igen. Az egy picit így abba az irányba visz, hogy... A pasi temperamentum egy személyisége abszolút kijön abba, hogy kit választ.
ha megijedsz egy határozottabb nőtől, az is elárul egy dolgot rólad. Ha egy gyengébb, törékenyebb fiatal lányt választasz, te mint életpasi, az is elárul a személyiségedről valamit. És ha a nagy kihívást választja, nem Zsiani, nem ilyet. Ha harc legyen, harc! Igen, harc legyen, harc. Ő azért mi szerdára. Én ha egyedül lennék, szingli lennék, és választhatnék, szerda. Szerda? Uh-huh. Én bírom az ilyen csajokat, nekem ezzel nincs bajom. Szerda. Ha nem akarsz küzdeni, és egy picit kényelmesebb, el fognék akarsz. Egy nagy szivar, csak egy átvezetném a kezem, és azt mondom, hadd szóljon is. És szerda. Oda mennél, kivenni a szádból. Szerda bőrállhatna ide-oda wellness. Kivenni a szádból a szivart. Ide mész oda, ez is vasadi gyűlöm. Kivenni a szádból a szivart, átrakná a saját szájába, és ő dőlne hátra. Igen. Na, tessék, lehet bizonyítani. Megyek kis gazdám. Na jó, oké, hívjuk Patrikot, jó? Gyerekek, három kiöregedett pasi fantáziá. Tényleg, de na Patrik! Hívjuk kicsi. A Patrik. Hívjuk Patrik a gyerekek, hát ennyi maradt nekünk, hát ennyi persze. Legalább hadd maradjon. Így van, álmodik a nyomor, de hát ez van. Hát most picit hagyj rinkét egy. Hello Patrik, újra, csáó, jó reggel. Jó reggel, sziasztok. Hello, na, oké, megvan a döntés? Megszületett? Még bizonytalan. Ne, ezt most nem mondod komolyan, két nő között vacilálsz? Így van, így van. Tényleg? Tényleg. Hát ha tudnánk, hogy ki az a kettő, segítenénk, de nem akarom kiszedni belőled, mert nem akarunk semmilyen irányba tolni, hogy melyiket választ. Jöttek most SMS-ek, vagy baráti tanácsok? Hogy... Ó, egyfolytában. Komolyan? Egyfolytában. Hogyne. Az az igazság, hogy nyilván így én is számba vettem a lányokat, ugye Miss Hétfő volt Adri, nekem ő egy picit visszafogottnak tűnt, nem annyira az a kalandozó típus, az érzésem szerint ő inkább már a nagyot keresi, és lehet, hogy egy kellemes hétvége lenne, de inkább sok beszélgetéssel és ilyen nagy hegyi túrákkal. Minden olyan, ami nem érdekel, igen. Anita... Amire majd rájössz 70 évesen. Beszélgetés, hegyi túra, kirándulás, minden, amit rohadtul unok, igen. Különben is rossz időt mondanak szakadó. Ja, igen. Anita nekem egy picit olyan hatalmas elvárásokkal érkezne, és igazából vele éreztem fodrász, ugye? Így van. Bajáról, és vele kapcsolatban azt érzem, vagy olyan érzésem volt, hogy sosem látnám többet. Tehát a hétvége után sosem találkoznánk többet. Használnak, amitől nyilván nagyon megzuhannál. Te olyan lelkizős típus vagy. Oké, Tibi? Hát Tibi, ugye azt hiszem, őt nem kell bemutatni. Igen, egy félország. Úgy érzem, a félország neki drukkol, nyilván ez a férfiak zöme, ugye 183 centivel. Anett nagyon szimpatikus volt, tényleg azt gondolom, hogy egy örök barátság lehetne köztünk, és... Na, most mondja Isten, ami ez a hajó elúszott, amit távolban egy fehér vitorla. Amit a nő nem akar hallani, örök barátság lehetne kettőnk között, igen, egyikünk pasi sem. Jó, van, ő volt ugye, ő volt a igen, kalandágyban jelentkezett, és ő volt, így van, 35 éves, igen. Így van. Pénzügyi koordinátor, igen. És hát akkor Dorina, mint a Miss Péntek, mint a mai nap jelöltje, egy nagyon izgalmas, érdekes lánynak ígérkezik, borzasztó csinosnak, tehát feladta a leckét. Tehát, bekavart, a titok, mi? Nem, titok, Timi és Dorina között vacilálok. Ki között? Timi és Dorina. Uh-huh. Na! Tehát mi szerda és mi szerda. Mi szerda! Fölkötöttük a gatyát, mi van? Komolyan? Pedig amikor beszéltél vele, nagyon ott meg úgy tűnt, hogy egy kicsit megrettentél, így van. Tehát egy két teljesen más típusú nő közül választasz, egy fiatalabb, kicsit törékenyebb csaj, és egy igazán rámenős, nagyszájú, vagány, nem azt mondom, hogy bevállalós, de hogy egy nagyon laza közgazdás csajszi között, aki kicsit idősebb, érettebb, 32 éves, tehát egyáltalán öreg, szókimondó, és nagyon laza, nagy szájú bevállalós csajszi között. De a két csaj más egyébként. Teljesen más, igen. Abszolút, így van. Igen. Azt gondolom, hogy tényleg, ahogy itt az SMS-eket is olvastátok, hogy tényleg egy kimi, egy nagy kihívás, és egy ilyen igazi nagy fába vágnám a fejszémet vele. Valószínűleg Dorinával meg egy nagyon kellemes klassz hétvége lenne. Itt igazából tényleg az a kérdés, hogy azokat a szempontokat mérlegelni kell. Most mondhatnám azt is, hogy mekkora az autó, amit adtok a hétvégére. Befértek kettőt. Csomaggal együtt kettőt nem bírt. A Timivel, tehát nem mehetek kicsi autóval érte. Igen, Timi egy mutatós, már nagyon magas, igen. Na, mondj nekünk egy nevet, mert még hívnunk kell, és még össze kell benneteket kötni. Tehát akkor kivel,
mennél hétvégézni, kit hívjunk, ki legyen? Dorina. Dorina, befutó! Péntek! Miss péntekünk a befutó. Jó, hívjuk is Dorinát akkor egyből. És akkor Adri, Anita, Timi. Anett, csajok, nektek köszönjük szépen, ők most ott ülnek a telefon mellett egyébként, és várták, hogy az ő nevüket mond ki. Ha valóban hezitáltál, vagy csak azért mondtad, hogy hezitálsz a legerősebb és a legbájosabb hangú csaj között, hogy ne tűnjél? Ne ítéljenek el nagyon. Valóban Timi opció volt? Vagy ezt csak bemondtad? Valóban. Valóban? Nem, abszolút, igen? Abszolút benne volt. Így van. Benne volt? Jól van. Itt van Dorina újra. Hello Dorina, jó reggel. Hát jó reggelt ismét, sziasztok! Hello! Hát én nem is gondoltam, hogy ilyen gyorsan újra beszélünk. Na, mit szólsz? Része, hát meglepődtem, meg az az igazság, de nagyon örülök neki. Úgyhogy hát izgulok, megmondom őszintén. Izgulsz? Be vagy, aha, már, be vagy már csomagolva? Nem, de hát ez nem tart sokáig. Persze, bedob az ember egy gatyát, néhány bugyit, egy fürdőruhát, és aztán meg is vagy tulajdonképpen. Ennyi, na, beszéljétek meg akkor a részleteket, hol találkoztok, nagyjából ki megy kiért. Jó, oké, hagyunk még egy kicsit benneteket beszélgetni. Oké, köszönöm szépen. Na, akkor hello Dorina, köszönöm szépen. Végül is akkor téged választottalak, feladtad a leckét, bevallom őszintén. Mondtad, hogy budapesti vagy. Igen, igen, annyi a dolog, hogy nekem ma még muszáj dolgoznom, úgyhogy nem tudom, hogy te mikor terveztél indulást. Hát ez nyilván tőled is függ, úgyhogy meddig dolgozol? Hát olyan nem is tudom, olyan négyig kell. Négyig. Jó, fél négykor nem engedel a főnököd? De azt mondja, hogy megbeszélhető, viszont az a bibi, hogy még nem vagyok összepakolva. Akkor úgy látom, hogy egy bankkártyát vinnünk kell magunkkal, hogy tudjunk túlhetteni neked. Igazi úr! Nagy száj! Érted, bebe? Érted, bebe? Kicsi, lesz nálai bankkártya. Jó, tehát akkor Patrik, te elmész valamikor délután Dorináért, ugye? Legyen így? Legyen így, természetesen. Nem csak Fehérvárig megy. Igen, tavaly jelöltünk, hogy megpróbált alkudozni. Ja. Jól van. Igen, arra emlékszem. Ha elmész érte, hazamentek Dorinához, Dorina összepakol, és indultok tovább. Így van. És én udvariasan a kocsiban megvárom. De rendes vagy, hát te rendes vagy. Jól van, oké, na, akkor érezzétek magatokat nagyon jól. Hát oké, igyekszünk. Jó. Szerintem meg lesz. Én szerintem ez a dolog működni fog, és akkor hétfőn újra beszélünk majd 9 óra után. Oké, jó, oké, beszámolok mindenről. Hogy milyen volt, mulassatok jól. Patrik, akkor te vedd fel az autót, amit tőlünk kapsz, amelyek beszéljük adáson kívül a részleteket, hogy tudod, és akkor elmentek az autóval. Minden mással együtt. Jó? Okay, jó, nagyon rendben. Szépen köszönjük. Oké. Okay. Na jó mulatás nektek két végre. Patrik, maradj még egy kicsit. Szia Dorina, ciao. Hello. Ciao, ciao. Na, jól van. Hát akkor jó mulatás neked is, Patrik. Köszönöm szépen. Mi úgy tippeltünk, legalábbis az én tippem az volt, hogy keddet. Miss keddet viszed. Te is keddet én írtad, is Jani? Írtam. Hát én ugye, én nem, én szerdát. Szerdát? Aztán most megiroktam. Megiroktunk. Igen, itt már éreztem, hogy működik a dolog egyébként, úgyhogy. Én azt gondoltam. Miért gondoltátok keddet? Nem tudom. Lehet, hogy többit kizártuk is azért. Így visszagondolva számomra nála volt a legkisebb esély. Tényleg? Igen? Tényleg. Ott olyan, mint a működött volna. Hát én meg szerdára gondoltam, mert azt mondtam, hát ez a srác 10 évig kickboxolt, ez tökös srác, ez biztos, hogy bevett. Á, mindegy. Jó, de te azóta többször is gondoltál, mi szerdára. Patrik, jó mulatás nektek. Jó? Nagyon szépen köszönjük. Egy közös fotót felrakhatunk rólatok a Facebookra, hogy néztek ki? Természetesen. Te is az autó? Te is az ékszer, amit kapjál. Te is Opel. Jó, meg aztán majd, ha csináltok magatokról közös képet lent, akkor azt meg hétfőn feltesszük. Csak hogy hallgatok is kíváncsiak tényleg a párra, akik ugye hát most elmennek együtt hétvégézni. Jó, csak léci, nem fürdőruhás, jacuzzi és virágszirmos kép legyen, amilyeneket szoknunk látni a képes magazinokban. De én azt bírom, azt bírom, hogy régenki egy gyertya legyen benne rúzsaszirom, és üljetek nyakig habban egy jacuzziban. Az jó, az benne, tök jó. Csak akkor ne látsz, hogy a fürdőruha pántja léci. Patrik, köszi, jó mulatást, hétfőn beszélünk, jó? Jó, rendben, köszönöm szépen. Aztán tessék már rendesen viselkedni. Nem ígérek semmit. Na, jó van. Aztán meglegyen hétfőn az angol spárga. Így. Már nekem. Ciao, hello. Ciao, sziasztok. Hello. Nem, mi lesz, nem vitte el szerdát, nem vitte el mi szerdát.
Szerintetek meddig jutnak? Én szerintem mindennél tovább. Tehát, hogy minden benne lesz, aminek benne kell lenni ebben a hétvégében. Működött kettőjük között a dolog. Aki hát, sokat fog melózni, az a szobapincé. Nincs valami, igen. Eltitkolt dolog, egy letagadott bibircsók, vagy bemit. Tudod, egy olyan dolog, amiről nem kaptunk fényképet, ki tudja, azért itt még lehetnek eltitkolt és dolgok. És nézd, Dorina, ez itt a harmadik Merbimbo. Na, meglátjuk. Ja, jó kaland ez, kíváncsi vagyok. Jönnek a nap legjobb pillanatai. Megvágt. Bent van? Bent van, beraktuk a nap legjobb pillanatai. Gyorsan megmutatjuk, miről volt szóma reggel, aztán jövünk vissza már. Ez itt a Morning Show a Klassz FM-en. 2 perc múlva pontosan 10 óra. Érdekes kis beszélgetés nagy volt, ugye Leventével és Norbival, ők azok, akik egy kajakkal átevezték az Atlanti óceánt, klassz dolgokat mondtak. Csabi, jó reggelt, hello! Jó reggelt, minden tiszteletem az övék, de két dolog rettenetesen izgat engem a mai nap folyamán, amit elindítottatok, és nem kapok rá választ, hogy mi van a rákokkal, az instant rákokkal, hogy kikeltek-e, élnek-e, működnek-e, illetőleg az évfája szavazással. Oh, mit nagyon szépen köszönöm a kérdést, az európai évfája 2016 6 versenyben jelenleg Bátaszék legöregebb fája, a Molyhostölgy, yes, az első helyezett 16.956 szavazattal. Na, mindenkinek nagyon szépen köszönjük, azoknak is, akik már szavaztak, illetve akik fognak, a honlapunkon, illetve a Facebookunkon fenn van az a bizonyos link, amin keresztül leadhatjátok szavazatokat. Köszönöm szépen! Csak. És a rák? Bátaszék. A rákok otthoni rák, igen, itt még nem nagyon láttam. Nem. Elpusztultak. Ők azok szegények. Mozognak, de sikerült. Meg kell rázni hozzá. Igen, ez a kísérlet nem sikerült, és több helyen hallottam, hogy nem keltek ki, illetve kevesebb az, ahol kikeltek, úgyhogy azért ez mint termék nem egyértelmű a megadás, hogy ez működik. Pedig aztán az ember mindent jól csinál, akkor se nagyon akar. A természet ilyen. Születünk, meghalunk. Jövünk, megyünk, gyerekek. Jövünk, csak egy pillanatra vagyunk itt. Nem lesz rák recept hétvégére. Nem? Anna, ne jó pofáskodj, hívd a nap hallgatját. Értem én a humort, ugye tudjuk, hogy mikor, minek, hol van a helye. Főnök ideges, vagy mi? Nem, hát nem. Figyelj, rendet kell tenni, hát muszáj, érted? Merre szaladna ez a szekér? Neked csak magad ezen közt kell szétcsapni. Ezen a számon előfizető nem kapcsolatú. Na, mert nem, jó, akkor nem, hát nem odafigyel az Anna. Nyilván, mert megint a dumázás. De szeretem ezt az elég. Nem akarja? Hello, jó reggel, ciao, morning show, szia. Hello. Írtál nekünk SMS, szia. Így van. Így van, hát csak nem mondtad, hogy morning show, hello. Ja, szervusz. Elfelejtetted, hogy írtál, vagy nem számítottál rá? Egyáltalán nem számítottam, igazából most nem is tudtam a munkáim. A kajakos srácokhoz szóltál hozzá, nagyon jót írtál, ugye Levente és Norbert történetéhez, annyit írtál csak, hogy hello, itt szembeszél, innen meg hátulról. Jó. Szerettük, szerettük, úgyhogy te vagy a naphallgatója, ajándékcsomag nincs, de ha meghallgatod a nyeremény átadót, rengeteg szép kis ajándékod van. Lenne, köszönöm szépen. Jó, hol hallgatsz minket? Okay. Jelenleg Monoron vagyok. Monoron. Köszi, hogy minket hallgatsz. Hallgass meg reklámblokkot, ha tudod. Jó? Köszi, okay. Ciao. Köszi, srácok. Hello. Csabikám, ja, előtte mi a recept? Mondtam már, hogy disznót ölni meg a hétvégén. Mondtad, hogy nagyon jó. A 10. Kevi Böllér Fesztiválon vagyunk, a kis csapatunkkal, és minden disznótorba viszel süteményt. Na. Ugye? Mindig úgy kell menni, plusz azt nagyon sokat beszéltél. Hát de az van. Ja. Nagyon sokat beszéltél az almáspitéről, a mamiféle almáspitéről. Nagyanyám, vagy nényeféle almáspite, nagyanyám féle, nényeféle almáspite van, kis vaníliás citrommal. Így van, és nálunk azt úgy csinálják, hogy van egy lekvár réteg, egy vékony, dióval megszórják, arra teszik az almát, és úgy takarják le. Úgyhogy egy ilyet csináltam. Jó? Kapunk úgy, ebből hétfőn? Nem kaptok, megmondom, hogy miért nem kaptok, ugyanis ezt tegnap megcsináltam, akartam hozni belőle, a lányom megkóstolt, és azt mondta, hogy apa, én ezt beviszem az egészet az iskolába, a farsangra. Egy matek 3-as fontosabb, mint aha. Az már ja, megvan, mindig. Azért már vittem disznót. Az, ja, jó, viszont akkor hozok disznótoros. Hozzá hétfőn, kolbász mindenhol. Azt hittük azért nem hozol, mert hogy belereszelted a Valentin napi almát, és eszedbe juthat róla. Igen, hogy szemetet kikészítettél. Csabikám, mi a zenem? Remek zenék? Minden Patriknak és Dorinának szól. Kicsit szabad fordításban Birdy slágerét is ajánlom, a Keeping Your Head Up, tartsd a fejed a víz fölött.
Ákostól még egyszer. De leginkább az Inexis klasszikusát tudom ajánlani, a Need You Tonight. Ó, de jól hangzik. Ez most csak nekik. Jól van. Hétfőjünk Patrikkal és Dorinával, hogy mi történt mindenkinek. Szép hétvégét. Sziasztok! Találkozunk hétfőn. Szevasztok! Ciao, ciao! Ez volt a műsor, amelyre az ország ébredt. Ez volt már a Morning Show. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora.